2020. október 18-a vasárnap van. Itt vagyunk Putnokon, leparkoltuk az autót a vasútállomásnál, és akkor indulunk Marcival a következő kék túra szakaszunkra. Hogyha minden igaz, akkor itt megy ezen az úton, arra felé, de ebben egyelőre nem vagyok biztos, viszont gyorsan elindítom a rögzítést. 9 óra 32 van egyébként. Az elmúlt napokban elég rossz volt az időjárás, folyamatosan esett, sőt, még most reggel is, ahogy jöttünk, és mennyivel, egy 10 perccel előtte hagyta abba? Úgyhogy elvileg ma már nem kapunk esőt, szóval az esőkabátra nem lesz szükség. És hát itt van a vasútállomás, ugye innen indultunk, tettünk egy ilyen kis kerülőt, és elvileg itt nem soká majd megindulunk abba az irányba, és át fogunk kelni a Sajón. Az a helyzet, hogy az árvíz miatt most le van zárva itt az út. Látszik is ott előttünk a behajtani tilos tábla. Ugye ezen menne a kék túra nyomvonala. Hát meglátjuk, hogy ha víz alatt lesz, akkor az a terv, hogy rámegyünk itt mellette, majdnem párhuzamosan megy a vasút, és akkor annak a töltésén majd végig tudunk menni. Na szóval akkor íme alattunk a Sajó, Észak-Kelet Magyarország, illetve Kelet-Szlovákia legnagyobb folyója, vagy legalábbis az egyik legnagyobb folyója. Ami, ahogy a mellékelt képek alapján is látszik, kissé most meg van áradva. Hát itt már van némi víz lent, majd mindjárt ott mutatom a putlok táblánál, meg ha arra szétnézünk, akkor ott is látszik valami. És az is látszik, hogy ez a vágány itt használaton kívül van. Szóval most, hát szerintem most így, ahogy látom, ott folyik át az úton, mindjárt azért lesétálunk megnézni, de szerintem az lesz a terv, hogy itt rögtön rá is megyünk a vasúti vágányra akkor, de már mindegy, ezt a pár métert lesétálunk. Innen már talán jól látszik, hogy minden tiszta víz, és hogy itt az úton se nagyon lehet száraz lábbal elmenni, legalábbis így, ameddig ellátunk. De gyanítom, hogy az a rész is hasonló állapotban lehet, úgyhogy nem vizezzük össze magunkat, hanem ahogy mondtam, itt visszamegyünk, és ott a vasúti töltésen fogjuk lecsapni ezt a részt oda a hegyek aljáig. Na tehát akkor íme a B-terv, ezt a vasúti vágányt fogjuk használni. Úgy látom azért, hogy mások is járnak erre, és attól se kell félni, hogy vonat jön, mert amint az a mellékelt képsorokon is látszik, nem igazán van használatban. Ide értünk egy faszakis hidacskához, úgy látom, itt már elkezdték bontani a vaskorlátot, valaki már hordja haza a szögvasat. És hát látszik, hogy itt még azért eléggé ki van áradva. Nem tudom, hogy itt valami patak jön egyébként be, vagy ez csak ilyen, de valami olyan, mintha valami patak lenne, mert ez a híd se véletlenül van itt. De látszik ott még a fűben is, hogy azért kicsit feljebb volt a víz. Meg ott a betonon is látszik. Most már elég sokat apadt. Egyébként visszatérve a Sajóra, ott is látszik azért, hogy a földek víz alatt vannak. Hoppá, én meg lenne sétáljak itt ezen a hiányos részen. Szóval visszatérve kicsit a Sajóra, ugye Szlovákiában eredott, Dobsinától egy kicsit délre van egy völgy. Ott szoktunk egyébként eljárni a Tátrába is, csak nem biztos, hogy azt annyira videóztam. Szóval a Dobsinától délre van egy kicsit kis völgy, ott van ugye Sajóréde, és ott Sajóréde mellett a, hát talán azt hiszem, hogy Sósvölgynek hívják, onnan, vagy ott ered. A, legalábbis az egyik ága, mert ott ilyen több kis ágból folyik össze végül, és úgy lesz belőle a Sajó. Közben pedig mutatom, hogy hát, most azt nézném, hogy hol van a vasútállomás. Mindegy, valahonnan arról jöttünk, ugye eljöttünk itt egy kicsit ebbe az irányba, aztán úgy jöttünk el itt, mert hogy az út az szerintem ott a fáknál menne, úgyhogy most ezt itt sajnos megint egy kicsit el kell csalni a kék túra útvonalat, de remélem ennyi belefér. Azt nézegettük itt az előbb, hogy lehet, hogy ezen a gáton vissza is mehetnénk az útra, és mehetnénk tovább, de az a helyzet, hogy nem tudjuk, hogy ott van-e még esetleg víz, vagy ott már nincs. Szóval úgy döntöttünk, hogy inkább maradunk itt a vasúti töltésen. Ez tűnik most a biztosabbnak. Az a helyzet, hogy lehet, hogy a rosszabb utat választottuk, mert eddig még egészen jól járható volt itt a vasúti sínpár, de ahogy így előre nézünk, itt már igencsak nagy gaz lesz. Szóval lehet, hogy az lesz a megoldás, hogy mégiscsak lemegyünk, mert az előbb álltott egy autó, simán el tudott arra felé menni. Hallod, Marci, szerintem akkor menjünk vissza. Ott nézd csak előre. Igen, be fog gazosodni. Na hát akkor C-terv. Jövünk vissza, és akkor itt lemegyünk az előbb már mutatott helyen.
És eléggé figyelni kell, mert így, hogy vizes a fa, tiszta nyálkás a teteje, és párszor már megcsúsztam rajta, úgyhogy kicsit nehéz volt megállni. Sőt, amúgy a beton is olyan. Van, ahol betontalpfák vannak, és akkor íme az előbb már mutatott utacska, ami, hát füves, de úgy döntöttünk, hogy csak nem mászunk ott végig a nagy gazba, mert lehet, hogy egy kicsit kényelmetlen lesz vizes nadrágba menni végig. Mutatom, én már hosszú nadrágban jövök, de most egyenlőre kicsit melegen van benne, az az igazság. Na hát akkor ki is értünk az útra, ugye arra fogunk visszamenni, vagy visszamenni, tovább menni, úgy látszik, hogy járható az út, de azért még ne kiabáljuk el. És akkor ugye innen kellett volna eredetileg jönnünk. Látszik, hogy itt még nagyobb vízfolyás van, mint amit a másik oldalról mutattam. Egész szépen meg van még áradva, holott már azért sokat lement a napok alatt. Na jó, hát nem tökörészünk, mert eddig nem igazán haladunk. 10 óra 8 perc van, és még csak 2 kilométert jöttünk. Ebből körülbelül egyet a kék túra útvonalán, mert a többit azt ott elkolbászoltuk. Elmentünk arra, visszajöttünk, úgyhogy fasza. Jó, hogy hoztunk fejlámpát mára is, mert szükség lesz rá. Ha így haladunk, akkor 10 kilométer múlva. Az a helyzet, hogy eddig nem volt túl látványos ez az útszakasz, tulajdonképpen csak aszfalton jöttünk végig. 153 méteres tengerszint feletti magasságon vagyunk, az óra szerint 145, hiba határon belül, és uppony innen még 10,2 km, 3 óra 10 perc lenne, ami azt jelenti, hogy hát durván 1 óra fél kettő magasságában akár ott is lehetnénk, ha nem tennénk majd egy kitérőt még útközben, vagy kettőt, úgyhogy biztos, hogy később leszünk ott. Hát szerintem remélem, hogy az uponyi szorost meg a víztározót azt még világosban elérjük, a többit lehet, hogy majd sötétben fogjuk megint sétálni. Lassacskán elhagyjuk a Borsodi medencét, vagyis ugye itt a Sajó völgyét ott a hátunk mögött, és már elkezdtünk emelkedni aszfaltos úton, és hát onnan a völgyből fentről elég hűvös szél fújdogál lefelé. Már-már kissé unalmasnak tűnik itt az aszfalt úton való sétálás. Ott viszont egész szépen néznek ki a hegyoldalban a fák, ahogy hátulról megvilágítja őket a nap. De éppen azt beszéltük itt Marcival, hogy valószínűleg vissza fogjuk még sírni ezt az aszfaltutat majd egy kicsit feljebb, amikor nyakig mászunk a sárban. És hát akkor itt most vége is van az aszfaltos résznek. Megérkeztünk a határvölgy bejáratához. Ezen az úton fogunk tovább menni. Még egyenlőre úgy tűnik, hogy egész jó kavicsos lesz, úgyhogy nem lehet gond belőle. Hoppá, az első pocsolyában bele is léptem. Na mindegy, uppany még majdnem 10 km innen. És akkor az első pont, amit majd érinteni fogunk a hivatalos kék túra útvonalon, az a háromkő kilátó pont, az is 6 km-re van. De minket ez érdekel itt. A Damasa szakadéki letérő, másfél óra múlva fogunk odaérni. 10:36, hát körülbelül délben, ugyanis az a terv, hogy teszünk egy kitérőt a szakadékhoz, és megnézzük jó alaposan, már amennyire majd engedi most ez a vizes időszak, reméljük, hogy nem lesz gáz. Az olyan utakkal, ahol emelkedő vagy lejtő van, általában nem szokott gond lenni, mert a víz egész gyorsan leszalad róluk, úgyhogy nem nagyon ázik át a talaj, de inkább ott van a probléma, ahol szintbe megy az út, sokáig áll rajta a víz, és teljesen átáztatja, aztán ott süpped. Ezt most csak azért mondom, közben mutatom a határvölgyi patakot, mert a kék túra csoportban elég sokan kérdezgetik, hogy eső után ez a szakasz, vagy az a szakasz mennyire lesz vajon sáros. Hát javaslom, hogy meg kell nézni a térképet, azon egészen jól látszanak az aszfaltos utak, látszanak az emelkedős részek, ugye már az online térképeken színdiagramot is meg lehet nézni egy csomó helyen, és ebből le lehet szűrni a dolgokat, hogy vajon hol mekkora sárra kell számítani. Mondjuk az a helyzet, hogy én sáros esős időben ugyanúgy szeretek túrázni, mint mondjuk a legnagyobb nyári napsütésben. Ugyanis, hát én meg vagyok róla győződve, hogy minden időszakban, vagy minden időjárási körülmény között más és más élmények érhetik az embert. Szóval, ha ugyanoda elmegy tavasszal, nyáron, ősszel vagy télen, némelyik tájnak egészen más az arculata. Például most a Bélkőről beszélgettünk az egyik ismerősömmel, és előkerestem régi képeket. Voltunk fent tavasszal, ilyen nagyon szép, világos
kontrasztos ég volt, tele volt vízzel a teteje éppen egy ilyen nagyobb esős időszak után, ilyen sík, sziklák álltak ki belőle, teljesen más volt, mint mikor télen mondjuk felmegy az ember, vagy akár a nyár közepén. Egy esős túra teljesen más élményeket ad, mint mondjuk, ha száraz időben megyünk végig. De azt is látom a hozzászólásokból, hogy sokan az ilyen keresztbe, ultra keresztbe dőlt fát, vagy a bokros részeket, vagy a sarat azt ilyen negatívunként élik meg. Pedig hát jó, az én szeretem az ilyen dolgokat is. Én sokszor átmegyek a bokron akkor is, ha nem kéne, vagy ki lehetne kerülni. Vagy egy-egy kidőlt fán átmászok. Egyedüli dolog, amit nem szeretek, az a szeles idő. Azt is főleg azért nem, mert tönkrevágja a videón a hangot. Nem igazán lehet olyankor normális felvételt csinálni. Bal oldalon egy fenyves van mellettünk, és tele van az alja ilyen nagy gombákkal. Sajnos nem ismerem a gombákat, úgyhogy most persze ott lent több volt, de ott bent is vannak. Majd, hogyha egyet látok közelebbről, az előbb volt az út mellett is, akkor megmutatom, hát ha valaki meg tudja határozni. Olyan, mintha ez valamikor itt burkolt út lett volna, vagy legalábbis itt-ott nagyon összvált, mondjuk itt pont nem, de vannak olyan részek, ahol teljesen ilyen beton keménységűre, mint itt is, össze vannak cementálódva kövek. Hoppá, közben meg lövöldöznek folyamatosan előttünk. Szerintem ez volt már az 5.-6. dördülés, amit hallottunk. És egy kicsit, mintha párás lenne előttünk a levegő, nem? Reggel olyan szépen, ahogy jöttünk az autóban, olyan szépen szállt fel a pára a hegyekről. Remélem, hogy majd még amikor felmegyünk a kilátópontokra, akkor onnan is látunk még ilyen szép párás levegőt. Főleg mondjuk majd a víztározó felett. Mellettünk sűrű fenyőerdő továbbra is, és azon a fán pedig jól láthatók a medve kaparás nyomai. Ezt azért ne vegye senki komolyan, nem biztos, hogy kaparás nyom volt. Közben pedig mutatom a gombát, mondjuk az jól látszik ott lent, hoppá, csak csalán van, hogy eléggé kukacos már. Megpróbálom alulról is mutatni az alját. Hát nem akarok tippelni, hogy ez milyen gomba, de ott beljebb a fenyőerdős részen tele van vele az erdő. Úgyhogy, hát meg szép nagyok. Milyen magas lent van, vagy de magasabb, mint 30 centi. Nem tudom, ez tiszta kukac. Hát a kukacnak azt jelenti, hogy meg lehet tenni, nem? A kukacnak biztos. Nem tudom. Hát, a fene tudja. Én mondjuk, ha így kikerülnék a természetbe, akkor biztos, hogy nem kezdenék el gombát enni. Egyedül a csiperke gomba talán, amit megmernék enni saját gyűjtésből. Itt kivágtak egy egész erdőrészt, csak az egy fát hagyták meg ott, amin a jelzés van. És látszik, hogy azért csordogál lefelé itt az úton a víz. Szóval, ha ez most vízszintben lenne, akkor valószínűleg nyakig másznánk a sárban. De mondjuk ez elég jó köves út, úgyhogy amúgy se lenne itt túl nagy probléma. Mutatom ugyanezt a részt kicsit fentebbről is, és akkor nézzünk gyorsan egy adatismertetést. 7,7 kilométert jöttünk, 237 méter szintemelkedéssel. Itt pedig már térünk is le erre a kis erdei ösvényre, úgyhogy elhagyjuk ezt a faszaszáraz utat, vagy legalábbis kevésbé sáros utat. Innen most már jól látszik, hogy azért kevesebb a kő. És hát kicsit már meg is csúszik a lábam, ahogy itt lépkedek. Úgyhogy eddig az eddigi tökéletes körülményeket most már magunk mögött hagyjuk. És lassacskán majd lehet, hogy megkezdődik a szívás. Az minden esetre már most látszik, hogy az út igencsak meredekre váltott. Itt már azért néha kipörög a hátsó kerék. Mondjuk most pont Marci nem hajlandó megcsúszni, csak azért, mert videózom. Hopp, de az előbb megcsúszott ott is. Látszik. Hát ilyen Michael Jacksonosan toltuk fölfelé, hogy kicsit csúsztattuk hátra is a lábunkat előre lépdelés közben. Megérkeztünk a szilas tető nyergébe. 399, hát az óra szerint 391 méteres tengerszint feletti magasságba. És az eddigi fő csapás irányunk az dél volt, most elfordulunk keletnek. Egy nagyon szép egyenletesre csiszolt kavicsot találtam itt az előbb az úton. Érdemes lenne hazavinni. Lehet, hogy még annak idején az őssajó csiszolászta jár. Na de elengedem, hagyj menjen útjára, hagyj éljen a természetben. Ha nem lett volna ennyire sáros, akkor talán haza is vittem volna otthon. Betettem volna a terráriumba, ugyanis ezek elég jól el vannak. Nem túl nagy mozgásigényűek. Enni se, inni se kell nekik adni. Tökéletesen alkalmasak terráriumi tartásra.
azt mondja, hogy meg is érkeztünk a Damasa szakadéki letérőhöz, 8,9 km gyaloglás után, 418 méter tengerszint feletti magasságban. Ugye a kék túra az erre folytatódik tovább, a háromkő kilátópont felé, de mi most, ahogy mondtam, teszünk egy kitérőt a Damasa szakadék felé, a kék pluszon. Egyébként úgy tudom, hogy ha ezen még tovább megyünk, akkor van egy másik letérő is a Damasa szakadék felé. Hát most ezt nagyjából úgy kell elképzelni, hogy itt megy a kék túra útvonal, ez letér itt, a másik pedig ilyen, hát ilyen háromszegszerűen arról jön be, úgyhogy most lemegyünk itt. Ez nagyjából több mint 5 kilométeres kitérő lesz oda-vissza, körülbelül olyan 150 méteres szintemelkedéssel, illetve ereszkedéssel értelemszerűen, mivel ugyanerre a pontra fogunk majd visszajönni. Szerintem egy medve lehet a fán. Tipikus medve hang. Vaklárma volt, ez nem medve. De egyébként nagyon könnyű őket összetéveszteni, mert a hangjuk nagyon hasonló. Pedig már kezdtem megörülni, hogy végre látunk egy medvét. Hát olyan könnyű őket összetéveszteni, mert mind a kettő nagyon otthonosan mozog a fán. Most hoztam magammal térképet is, kinyomtattam a kék túra kalauzból, kicsit ki is nagyítottam. Így talán majd jobban lehet látni. Közben meg valami házikóhoz értünk, mutatom is. Ott előttünk, csak innen messziről nem bírom elolvasni, hogy mi az a felirat ott rajta. Három kő bérc. Valami. Van itt egy szép kis faragott kopjafaszerűség is. Hát egész szép. A 2004-es Kriston Nándor által állítatott fa. Szépen néz ki, és itt pedig, hát gondolom ez a VT van odaírva, gondolom az a vadásztársaságot rövidíteni. Elég sok pad, meg asztal is van itt mellette, úgyhogy gondolom ezt, mert meg elég szépen karban van tartva, szóval biztos használják. Azt nézegetjük, hogy itt még hinta is van, bár elég közel kötötték a kerítéshez. Lehet, hogy a gyerek mire végez itt vele, addigra ütődött lesz szegényke. Igen, a pluszon megyünk tovább. Hát szerintem ez lehet a háromszög jelzés, a kék háromszög jelzés, ami bejön a másik irányból, ugye amiről beszéltem. De nem vagyok benne biztos. Meg úgy látom, hogy az újabb térképeken nincs is rajta. Az enyémen még a papír térképen jelölik, de például az online térképen ott nem láttam legújabban, úgyhogy lehet, hogy azt a jelzést megszüntették. Itt kamerán keresztül egyébként lehet, hogy úgy néz ki, mintha tiszta sár lenne, itt minden megsüppedne, de nem. Meglepően kemény a talaj. Komolyan mondom, én kicsit csalódott is vagyok. Hét elején még arra számítottam, hogy majd jól szarrázunk, meg dagonyázunk kint egész nap. Erre még alig lett sáros a cipő. Hát mutatom, szinte még, mintha a boltból hoztam volna ki. Ami sár van rajta, az is még az előző túrának a maradványa, mert lusta voltam letakarítani. Úgyhogy ehhez képest meglepően jók a körülmények. Pont nem videóztam, de mutatom, az a fa ott áll az a világos kéregtelen fa, mellette meg ami előtt, ebben a pillanatban tört derékba és dőlt oda nem mellé, hatalmas csattanással, csak hát pont nem videóztam. Mondjuk ezt a kutya se fogja elhinni, azt mondja Marci, hogy ezt most hiába mondom, de ez tényleg így van. Kiértünk itt egy ilyen nyíltabb részre, ott van némi kilátás, hát szerintem putnoki dombság lehet. De nekünk nem kellett volna erre jönni, mert ott lejjebb le kellett volna térni. Olyan 80 méterrel odébb. Mi viszont rossz irányba jöttünk, úgyhogy most megyünk vissza, és megkeressük a kék plusz jelzést. Mondjuk erre is el lehetne menni egy kis kitérővel, de mindegy, akkor megyünk itt, ahol eredetileg terveztük. Úgyhogy már ebbe a túrába is lesznek pluszok. Na itt rontottuk el, ugye arról jöttünk, és elmentünk erre fölfelé, holott itt le kell kanyarodni. Tehát arról jöttünk, és itt vissza teljesen ilyen hajtűbe vissza kellett volna kanyarodni. Aztán sikerült elcsesztünk. Az előbb meg azt akartam mutatni, de meg eljöttünk mellette. Na mindegy, majd visszafelé, ha nem jut, vagy ha eszembe jut, akkor megmutatom. Egy csomó gomba volt ott egy egészen kis területen, vagy 20 is. És mindjárt közel érünk ahhoz a fához, ami az előbb letört, amit ugye onnan mutattam, hogy itt van letörve, amellett a kidőlt fa mellett jöttünk el, talán még a videón is rajta volt. És itt is van egész közelről, ez dőlt el innen. De ezt mi kették meg? Nézd már közelről, szerintem a harkály kopácsolta szét. Lehet, hogy éppen az döntötte. Ez dőlt itt le nagy robajjal. De szerintem még látszik is rajta, hogy ha megtapogatom itt, akkor még érezni, hogy a törésnyom az meleg. Úgyhogy Marcinak igaza van, hogy így lehet bebizonyítani, hogy még frissen dőlt ki. Az ő tippje volt, hogy nézzem meg, hogy a dőlésnyom, vagy a törésnyom az még melege.
Még égette a kezed, nem? Igen. Na mondjuk ezt hőkamerával lehetett volna úgy igazán bebizonyítani, mert most így akár mondhattam azt is, hogy még melegnek éreztem, de tényleg még nagyon friss volt a törés. Meg lehetett látni, hogy szinte még nem is volt koszos a fa. Na úgy jó szét kopácsolta a harkája, vagy nem tudom mi. Biztos agyrázkódást kapott, mire végzett vele. Lassan meg is érkezünk, egy pillanat erejéig letekintek itt oldalt. Hát igen, itt már látszik, hogy alattunk van a sziklafal, és valahol erre van a... mutatom a másik irányba, és ott is lehetszenek sziklafalak. Meg hát van alattunk itt már, vagy 20 méter mélység. Valahol ebben az irányban van a szakadék. Majd ezt mindjárt megnézzük közelről. Az a helyzet, hogy még én sem voltam itt. Egy ideje már terveztem, hogy eljövök. És most a kék túra. Hát igen, Marci mondja, hogy innen már azért egész szépet lehetne esni. Éppen mutogattam az előbb lentebb, de talán innen még jobb a kilátás. Szóval, aha. Igen, jó, itt már van azért mélység. Nem tudom, hogy pontosan hogy megy itt a dolog, bármint, hogy a törésvonalba, vagy a szakadáshoz hogy lehet bejutni. Szóval azt akartam mondani, hogy most a kék túra az pont jó apropót nyújtott ahhoz, hogy ide eljöjjek. Hát nézd csak, itt szerintem le is mehetünk, ez nem olyan meredek. Próbáltam volna itt valami jó kilátópontot keresni. Innen talán le lehet tekinteni. Hát, azért tényleg itt most már le lehetne esni. Az a helyzet, hogy Marci megint pudingoskodik, azt mondja, hogy ő nem jön ide itt, úgyhogy hamarra kell mennünk valaki, keresni valami normálisabb helyet. Közben meg azt néztem, hogy nézd már, mi ez a Ku Klux Klános izé itt. Fejfedőjét, vagy valami szellemizé lenne, ez úgy néz ki. Na hát, az a helyzet, hogy szerintem itt kell majd lemenni. Legalábbis erre vezet egy nyomvonal, meg hát ott a kék pluszjelzés is, úgyhogy megyünk itt. A Damasa szakadék létrejöttéhez egy legenda fűződik. Húha, innen is jó a kilát. Hoppá. Na, azért figyelni kell, mert közben meg annyira jövök itt kifelé, hogy majdnem leléptem. Azt akartam mondani, hogy Marci megkereshetett volna itt, de közben lemerült a kamera, és hol is volt? Hova lett már? Na, pont elrepült, ott volt egy kibaszott nagy darázs, de egyébként még ott is van egynek a teteme. Csak az nem néz olyan menő, mint az élő. De pont most repült el, mire elővettem a kamerát. Na, akkor induljunk meg lefelé, mert megint eltököliztem. Próbáltam itt képet készíteni a sziklafalról, de nem igazán adja vissza a fényképező a mélységet, meg szerintem a kamera se. Itt azért eléggé csúszós a tala, így a sziklafal mellett nem annyira életbiztosítás. Hopp, mutatom. Eléggé meredek. Na de közben azt kezdtem el mondani, hogy a szakadék létrejöttéhez egy legenda is fűződik. Méghozzá az, hogy haha, csak jó lett volna az a túrabot, mi? Na mindegy, ez csúszik. Majd visszafelé is érdekes lesz amúgy. Ujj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 
Azt mondja Marci, hogyha itt gondok voltak, akkor majd ott is lesznek. Hát, ez az nem tudom, merre menjek. Ez egyszerűen csúszik, nem lehet megtapadni rajta. Vagy nem tapad meg rajta a cipőtalpa. Azt a kurva! Meg! Azt a picsába! Azt figyelj! Olyan lettem? Nem olyan a seggem? Gondolom! Fú! Mindenem a pulcsim, mindenem olyan. Hát majd mindjárt megmutatom. Ez szép, ez jól esett. Valami recsent, pont a telefonomra estem, remélem túlélte. Na hát igen, kellett nekem itt pofázni az előbb, hogy túl jók a körülmények. Hát lehet, hogy most ezt itt nem fogom videózni, ahogy lemegyek, pedig lehet, hogy érdemes lenne. Nekem, hogy én videózom. De hogy adjam oda fel? Tudod venni? Az a helyzet, hogy itt inkább eltettem a kamerát, nem kockáztattam, de itt lejöttem simán. És akkor mutatnám itt fölöttünk ezt az andezit agglomerátumot, ami tulajdonképpen a szakadék falát alkotja. Majd erről beszélek később is, csak itt most egészen jól megfigyelhető. És akkor, ahogy látszik, jaj, közben ereszkedünk lefelé a szakadékba. Szerintem arra fogunk menni. Ott. Erre? De nem, szerintem a szakadékba itt kell lemenni. Ott volt, valahol. Ott van. Plusz. Igen, csak nem tudom, hogy nekünk a pluszról valahogy le kell térni. Na mindegy, erre benézünk. Az biztos.
Szóval nem tudom, hogy pontosan hol lehet leereszkedni az aljába. Az érdekes lesz. De minden esetre ebbe az ágba is bejövünk. Azt figyeld. Lehet, hogy itt tényleg van medve is. Meg amúgy figyelni kell, mert ez az andezit agglomerátum, ugye ez tulajdonképpen vulkáni törmelékanyagból van összecementálódva, és ez eléggé lazán kapcsolódik egymáshoz, de szerintem látszanak is benne a törésvonalak, szóval ha ezt megfogná valaki, és akkor így kalapáccsal elkezdeni ütögetni, akkor egész nagy darabokat tudna belőle lehasítani, és ugye ezek az eső hatására akár maguktól is lejöhetnek, és én gyanítom, hogy majd itt kell bemenni, amúgy megtaláltuk a bejáratot. Elég vizes itt most minden, úgyhogy hát ezért szerettem volna kicsit, hogy is mondjam, szárazabb időbe jönni, mert hát mutatom, lehet, hogy most itt sem túl jó ötlet kamerázni, egyáltalán látszik-e valami belőle, majd hát az a hely, most itt a sáros, leveles akármi csúszik, és azért hát egy, jó, nem sokat, de egy 2 métert azért lehet esni. Hát szerintem nem vészes, jól van, le tudunk menni. Annyi, hogy majd én ezt odaadom most Marcinak. Vagy lejössz ide, először lelépsz ide. Mert itt szerintem kamerával nem tudok most én így lemenni. Ide táskát is leveszem külön. Kell a 2 kéz. Akkor ezt egy pillanatra odaadom. Közben mit fogsz akkor? Persze. És akkor hát, ha leesek megint, ugye legyen normális. Hát itt egy kicsit nem túl legyenes a... Szikla, így lejt lefelé, aztán meg úgy végig lejt lefelé, majd nem is tudom, lejjebb jössz ide, leadod a kamerát, vagy nem tudom, hogy csináljuk. Úgyhogy akkor te is tudj mászni, közben mutatom visszafelé is, hogy milyen jól néz ki ez a hasadék itt. És hát az a baj, nem merek oda kimenni, mert tényleg tiszta víz az egész, és nem nagyon tudok egy kézzel kapaszkodni, sőt a jobb lábam az csúszik is lefelé, ahogy nedves a talaj. De hát mindegy. Szia szerint a köteleddel leengedném a társámat. Azt mondod? Na. Vegyem elő? Na mindjárt megpróbálok itt, visszadom a kamerát, megpróbálok ott lemászni, aztán majd lesz valami. Hát innen nagyon jól néz ki. Tényleg mindjárt nyomok róla egy képet. Marci onnan a másik irányból támad. Azt mondja, hogy onnan talán könnyebb lemenni. Akkor megvárom, míg ott előre ereszkedik, aztán meg majd utána megyek. Hát itt mondjuk egy túrabot esetleg lehet, hogy jó lett volna. Majd visszaveszem. Csúszós, még ott is lesz egy nagy lépcsőfok, látod? Igen. Szerinted ott hogy lehet lemenni? Mit látsz belőle? Nem tetszem a sárban, azt látom. Igen? Vigyázz, be ne zúgj! Nagy az emelkedő ott is? Majd mindjárt egy kicsit megpróbálok itt kimenni a másik irányba, csak ahhoz el kell rakni a kamerát. Az a helyzet, hogy megpróbált ott Marci lemenni, de annyira sáros ott a talaj, nedves, hogy egyszerűen nem lehet így rajta megállni, szóval lehet, hogy az lesz, hogy most ennyit tudunk belőle sajnos megmutatni, és majd egyszer egy kicsit szárazabb időszakban meg tényleg úgy, hogy kötelet is hozunk. Van itt nálam egy rövid kötél, egy ilyen 6 méteres szokott lenni. És akkor azt beszélgetjük, hogy itt kikötjük, és akkor biztonságosabban le lehet menni, mert száraz időben még azt mondanám, hogy megpróbálom, de hát annyira csúszik ez a talajt, hogy így egyszerűen nem merjük bevállalni, hogy oda lemenjünk. Mert azért, ahogy itt is látszik, mert a 2 métert azért ciklára esik az ember, akkor nem biztos, hogy olyan jó. Úgyhogy annyit talán még tudok csinálni, hogy leadom Marcinak majd a kamerát, és akkor onnan még arra van valami érdekes látnivaló? Többet látni, mint innen, gondolom? Többet, egy darabig látszik az ott, hogy 20 méter. Akkor megpróbálom leadni. Szerettem volna bemenni, de hát ilyen körülmények között szerintem most nem kockáztatunk. Hoppa, fogd meg a kamerát. Mind a két lábam csúszik. Úgyhogy szerintem nem megyek lejjebb, akkor csinálj te onnan egy felvételt. És akkor... ennyi legyen. Biztos belátni egy darabig. Majd megnézzük, hogy a másik végéről, vagy onnan fentről biztos betudunk még nézni. Úgyhogy hát sajnálom, aki többre számított volna most itt a damas a szakadék terén, de
úgy gondolom, hogy ezt így kötél nélkül most minden fogjuk bevállalni ilyen időben. Úgyhogy ennyi volt a szakadék nézegetés. Legalábbis ebből az irányból, majd megyünk ott fent még. Próbálunk valamit nézelődni. Úgyhogy... Úgyhogy akkor itt kifelé. Az a helyzet, hogy itt alattam, most ahogy mutatom, ott lenne a szopókás rész, mert ott van egy nagyobb lépcsőfok, és az addig, nem tudom, biztos látszik, hogy Marci hogy áll, szóval az ott csúszik lefelé. És a sziklafal is eléggé eltávolodik egymástól, ilyen vizes körülmények között nehéz lemenni. Bár úgy látom, hogy ott lent, mintha már szárazabb lenne, ez a rész ilyen vizes. De hát most egyelőre ez van. Letettem oda a táskát, aztán én is lemegyek ezen a lyukon, ami Marci lement. Hát az a helyzet, egy ilyen 5-6 méteres pruszik kötélszerűség van nálam. Megnézzük, hogy ezzel addig le tud-e biztosítani Marci aztán, hogy be tudok ereszkedni, vagy nem. De most itt leteszem a kamerát, mert kamerával biztos, hogy nem jutok oda le. Leereszkedtem. Itt van a kötél, mert felfelé valószínűleg kell. Kötél nélkül le tudtam jönni, nagyon csúszik az a rész. Itt már kevésbé csúszós, úgyhogy hát bemegyek mégiscsak egy darabig. Marci egyen... Tessék? Itt a lámpám. Basszus, tényleg, azt fent hagytam a táskámba. Hogy azt ide adod, az esetleg jó jön. Aj, de várjál, mert... Csak hogy el tudom-e kapni? Várjál, addig elrakom a kamerát inkább. Mi lesz a végtelenek? Damasa. Na szóval akkor nézzük. Azért nem nagyon ajánlom senkinek azt, hogy ide lejöjjön. Főleg nem sisak meg ilyenek nélkül. Mert hát próbálom mutatni. Ugye ez. Ezek itt nagyon könnyen leszakadnak. Maga úgy jött létre a szakadék is, hogy tulajdonképpen ez az egész hegyoldal elvált és lecsúszott ebbe az irányba. Ez az annak köszönhető. Hú, megy itt lefelé azért rendesen. Aha. Szóval ez annak köszönhető, hogy itt annó, ez alatt az andezit agglomerátum alatt az ős sajó, valamikor a harmad időszakban ilyen homokos, milyen aranyos kis béka ugrálót mutatom. Már valószínűleg semmit nem látni belőle. Szóval az ős sajó valamikor a harmad időszakban lerakott itt ilyen homokos, kavicsos réteget, nagyjából olyan 60-80 méteres vastagságban, és ezt az itt található sompatak, illetve az esőzések, hát figyelj csak, egy szerintem vége. Illetve, aha, ja, ez ennyi lesz, ott még egy darabig lehet lemenni, egyet még lelépek. Szóval a sompatak eróziós munkája, illetve a folyamatos esőzések, látszik, hogy ennyi, ez az alagút ennyi. Úgyhogy majd akkor valahol valószínűleg lehet még itt keresni másikat. Ez itt be van omolva. Látszik, milyen omlás van itt is. Úgyhogy nagyon figyelni kell, mert ez valakinek a fejére pereg, az nem lesz egy kellemes élmény. Látszik itt is, hogy mennyi törmelék van behúlva. Szóval... Tessék? Hát nem tűnik. Bár mondjuk... Nem tudom. Ez itt egyébként nem karsztban jött létre, szóval, ahogy az előbb mondtam, nem a vízeróziós munkájának köszönhető. Így tulajdonképpen ez csak egy álbarlangrendszer, nem igazi barlangrendszer. És hát már jövök is visszafelé, de közben mutatom fölfelé. Remélem a kamera visszaadja, hogy milyen jól néz ki. Szóval ez úgy történt az egész, hogy... Hoppá, bocsánat, csak nem megy egy kézzel. Szóval a patak eróziós munkájának köszönhetően kimosódott a sziklafal alól ez a homokos réteg. Mekkora csúnya varangy. Utálom a békákat. Tessék? Hál' Istennek már lassan mozognak, úgyhogy nem fog a nyakamba ugrani. Utálom, amikor rám ugranak a békák. Szóval ezt a homokos, agyagos réteget kimosta, és leszakadt a sziklafal, és szépen lecsúszott egy ilyen pályán, így teljesen megnyílt ez a szakadék. Egyébként ez ilyen többszörös tömbös hegycsúszamlásnak nevezik szaknyelven. Hát most mindjárt felmászok innen, és akkor folytatom a beszámolót. Marci, stabilan megálltál? Megkeresem a pozíciómat akkor. Nem tudom még egyelőre, hogy majd, na mindegy, valahogy felmászok. Kamerát viszont elteszem. Marci majd biztosít a kötéllel.
Meddig írok, hogy azt nézd, keresek egy jó helyet magam. Jaj, ahogy Marci kimegy, közben meg fejbe vágtam magam a fejlámpával. Csúszok lefelé. Mutatom egyébként, mert nem biztos, hogy valami látszik. Már mindjárt felkapcsolom a lámpát. Akkor talán kicsit... Így csúszik, ilyen sáros a talaj, és ez a levelek, meg minden, alig lehet megállni. Szóval, hogyha nem lett volna itt a kötél, akkor... Hát nem biztos, hogy feljövök. De egyszerűen nem lehet megkapaszkodni annyira vizes minden. Száraz időben oké, mert vannak fogások egész jól, de teljesen csúszik, ahogy ilyen, hát ilyen mohás, valamilyen réteg is van rajta, és átvizesedik, teljesen csúszóssá válik. Mint a csiga, ilyen taknyossá. Na, de most már tényleg kimegyek innen. Melyiket? Nem tudom. Ja, azt lehet, hogy én... Előtt, Marci, odaadom neked a kamerát, jó? Nem tudok kimászni kamerázás. Tessék, neked adom, hogy addig rögzítsd a dolgokat. Meg ezt is adom, el tud kapni? Az mi? Toki a kamerának. Jaj, majd tiszta sár leszek, basszus. Már előről, hátulról, mindenhonnan sáros vagyok. Ilyen ez a barlangász élet. Ugye? Hát csak legalább úgy jöttünk volna. Mondjuk hozhattunk volna tényleg belülőt, meg kötelet, meg mindent. Kesztyűt. Csak hát... Sapkát, sálat. Nem számítottam rá, hogy ilyen lesz az egész. Úgyhogy ennyi volt itt a lemászás. De szembe világítottam magam. Most megyünk tovább arrafelé ott. Most néztem meg így igazán, hogy mennyire vagyok sáros. Hát igen. Igen, csak. Szép lett. Na jó, mindegy, hát így jár, aki balfasz. Na hát akkor felkapom a hátizsákot, és akkor megyünk tovább. Még arrafelé elnézünk, úgy látom, hogy itt ki van járva egy nyomvonal, nem tudom, hogy mi van ott. Megnézzük. Így gyakorlatilag ugyanaz a helyzet. Csúszik minden. De járnak erre, úgyhogy megnézzük. Hát nem tudom, hogy sikerült-e valamennyire értelmes felvételeket készíteni az előbb, remélem, hogy igen. Ha nem, akkor bocsánat, nem is tudom, hogy majd mi látszik, vagy a képeken, hát most nem tudom, arra menjek, vagy erre. Na mindegy, akkor most már befejezem a legendát itt, vagy a nem is legenda, minek nevezik azt, mondát, vagy regét itt a szakadék keletkezéséről. Ugye a 13. században a bánhorvátihoz közeli Bárius padra költözött a tehetős Damasa család, és néhány év múlva már az övéké volt az egész terület, egészen a Damasa hegy lábáig, zöldellő hegyekkel, hűs kis forrással, amit a Damasa család legidősebb tagjáról, Miklós Egri Préposról neveztek el Miklós kútnak. Hát közben úgy látom, hogy itt annyira nem látványos szakasz van, de hát, ha lesznek még jó részek. És hát itt megint elkezdünk ereszkedni. És ezen a zöldellő legelőn legeltette a junyájat Bodó Péterke, aki egész nap a furujáján játszott, ami nagyon megtetszett Damasa leányának, Rózsikának, aki beleszeretett a pásztorfiúba, de ahogy ez lenni szokott az ilyen történetekben, a lány apja megtiltotta, hogy egymásé legyenek, és innentől két verzióban folytatódik tovább a történet. Az egyik szerint a föld a szerelmesek nagy bánatától nyílt ketté, és Rózsika akarva vagy akaratlanul esett bele, amikor a juhászfiú furulja játékának a hangját követte. A másik szerint viszont leugrott a hegy tetejéről, és akkor nyílt ketté a föld. Bodó Péterke pedig a szomszédos hegynek az oldalában sírta ki magát, és az ő könnyeiből lett a Bodótó, ami egyébként most is ott van és látható. Na hát, most már teljesen nem tudom, hogy hol vagyunk, de úgy látom, hogy erre már nem olyan szakadékos a dolog. Itt már ilyen teljesen szétnyílt akármi van, de innen azt jól meg tudom, majd inkább onnan mindjárt. Még mutogatok kicsit, majd a másik oldalról talán onnan jobban fog látszani. Úgyhogy én itt vissza is fordulok, mert már arra nem sok mindent látok, hanem megindulunk tényleg a másik irányba.
Azt nem tudjuk, hogy Rózsika, illetve Péter valóban létező személy volt-e, de az minden esetre a levéltári adatokból kiderült, hogy a 13. században tényleg élt itt egy Damasa család. Viszont valójában a szakadék valószínűleg az 1700-as, 1800-as évek környékén jött létre, bár az se kizárt, hogy már korábban is voltak leszakadások, de minden esetre kettő nagyobb leszakadás mindenképp volt. Ugye az előbb láttuk, ott van az a sziklafal, ami tulajdonképpen levált az eredetiről, az még egész jól egyben van, az volt valószínűleg a második leszakadás, ez valamikor az 1800-as évek elején, közepén lehetett. Az előző, volt egy, legalább egy előző leszakadás is volt, aminek a nyomai pedig itt láthatók. Ezek már nem igazán illeszthetőek vissza a helyükre, itt teljesen le vannak csúszva ide. A másikat még tulajdonképpen meg szinte látni is lehet, hogy honnan vált le. De ezek az előző leszakadások, ezek már gyakorlatilag törmelékmezőként vannak itt. Ezeket már nem igazán lehetne visszapozícionálni. Viszont szépen néznek ki, szép zöld mohások. Itt talán még jobban láthatók ezek a törmelékmaradványok. Meg az is látszik, hogy mennyire könnyen elválnak egymástól az egyes rétegek. Úgyhogy tényleg mondom mindenkinek, hogy ne nagyon menjenek le, ne kövessék azt az ostobaságot, amit én csináltam, mert hát ugye itt is tényleg látszik, hogy mennyire instabil az egész, látszik, hogy össze-vissza vannak csúszkálva a kőtömbök. És ez nem évmilliók alatt alakult ki, hanem hogy mint ahogy mondtam, ez egy gyors folyamat volt. Egyszer csak szétszakadt a sziklafal és lecsúszott. Itt még van egy egész szép utca. Hú, de jól néz ki itt végigmenni. Ez a borostyános mohás. Sajnálom, hogy nem adja vissza amúgy a kamera, mert biztos, hogy túlvilágosítja. De, tessék? Páfrány is van, az nem az volt. Hol? Jaha, páfrány is, olyan szép zöld minden. Nagyon hangulatos. Pláne így esős időben, amikor tényleg olyan méregzöld minden az esőtől. Hát én átpréselem magam itt ezen a lyukon. Megnézzük, mi van itt. Hú. Júj, mi ment ott? Valami béka megint! Igen? Hát itt sincs olyan nagy látványosság, ott a régi sziklafa. Azt se tudom már belülni, hogy egyébként az előbb hol másztunk le? Valahol arra, nem? Ja, itt nem tudok átmenni. Vissza a másik irányba. Akkor magunk mögött hagyjuk a szakadékot, és megyünk vissza azon a szép meredeken. 12,6 kilométert jöttünk eddig, mindjárt mondom, azt mondja, szintemelkedés 450, és hú, már előre félek ettől az emelkedőtől. Itt jöttünk erre? Én most teljesen nem tudom, hogy hol vagyok. Elkeveredtem itt az erdőben. Ja, még akkor ott hamarabb letértünk a másik irányba. Majd... Hát én most már veszem ezt is. Kamerával végig. Tényleg jó lett volna a túrabot megtámaszkodni. Na, te is vágj már egy hátast, ne pudingoskodj itt. Legyél menő. Na majd én mindjárt megmutatom. Hú, ez... Hallod, ez iszonyatosan csúszik. Talán még rosszabb lesz felfelé menni, mint lefelé volt. Hát. Igen? Na várjál, nincs tapadás. Hú, miért fogok vágódni megint? Már érzem. Már érzem. Marci szétcsúszta nekem az utat is. Össze-vissza kaparászott rajta. Hát, egész jó. Egész jó. Nem is csúszok. Na, ez jobb volt, mint amire számítottam. Semmi akció. Na tehát akkor visszaértünk a találkozási pontig. Ugye itt mentünk le az előzőekben. És ott nyílik arra felé az a lejárat. Megvan a 18 ezer lépésem mára. Majd oda fölmegyünk vissza, ugye arról jöttünk le, ott vágtam egy seggest egy picivel Marci előtt. És onnan fentről majd megpróbálom ezt még megmutatni. És mutatom akkor az utunkat, nagyjából itt mentünk így körbe valahogy, hát össze-vissza megkerültük ezt a részt. És akkor megyünk tovább. Hát itt kanyarodik még, azt mutatom, a fő leszakadástól. Ez az, amiről beszéltem, hogy teljesen
szétvált a sziklafal, és lecsúszott egy ilyen csúszópályán abba az irányba, hát ezen a részen itt van egy 6 méter széles is nagyjából. És ez a sziklafal még így egyben nagyon jól látható, hogy honnan szakad le. Szinte így meg lehetne fogni, és akkor visszatolni oda a helyére. Ma még a másikat, ugye, amiről az előbb beszéltem, csak közben már elfogyott a levegőm, olyan hosszan beszélek, itt a lejtőn kiszuszogtam magam, vagy hát ezt itt nem igazán jól mondtam. Na mindegy, ezt most itt megint nem kamerázom, mert ebből megint esés lesz. Igen? Hát nem tudom, majd kiderül. Na, szerintem már ez volt a legilyen mászkálósabb, vagy hogy is fogalmazzak rész, legveszélyesebb. A többi már nem gondolnám, hogy ilyen lesz, de majd meglátjuk. Látod ezeket a nyomokat? Ezek itt az én nyomaim. Hopp, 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 hopp. Ezek itt az én nyomaim, a lábam onnan indult meg, és odáig csúszkázott le. Hát egy ilyen jó méteres végnyomot hagytam közben, meg videóznom kellett volna, hogy Marci mit összekillódott itt a bokrosban. De egyébként én is ugyanígy fogok. Csak én belekapaszkodok ebbe a fába, és ezen jövök fel idáig, mert itt most kell a másik kezem, hogy belekapaszkodjak ebbe a fába. De nem baj, megoldottam. Ezért jól látod a kis kamera. Két ujjal tudom fogni, a maradék hárommal meg tudok kapaszkodni. De hogyha véletlenül nagy baj lenne, akkor elhajintanám a francba, és akkor szabad a kezem. Még a másik kézi kamera az egy kicsit macerább. Azt szedné fel még csak a sarat, meg átszurkálná a sok levelet. Nem tudom kamerán keresztül mennyire látszik, hogy itt gőzölög a fa. Ez annak köszönhető, hogy a nap egy kicsit megmelegít itt a nedves fát, vagy a fán a nedvességet, ami rögtön elkezd párologni. Annyi ereje még van azért a napnak, hogy ott is nagyon jól látszik. Na, de akkor mutatom innen fentről, amit az előbb próbáltam. Ugye lent itt megy a szakadásnak a fő ága, látszik is a fal. Erről beszéltem lent, hogy innen levált. És hát ott úgy, ahova mutatok, ott van az az ág, amin bementünk, amin leereszkedtünk oda a mélyre, amin ott kínlódtam. Nem nagyon látszik szerintem, majd itt egy picit feljebb megyek még, és akkor megpróbálom innen megmutatni, hát ha jobb kilátás van rá. Innen talán kevésbé takar be a növényzet, de az a helyzet, hogy hát elég meredek itt a leszakadás, vagyis hát több mint 45 fokba megy lefelé, nem merek kijebb menni, de rázumolok kicsit, ugye ott talán látható, ott megy befelé a szakadás, amin leereszkedtünk, és hogyha kicsit elrébb jövök, és még jobban rázumolok, ott vannak azok a fák, azon a lyukon ereszkedtünk be, ugye ott kamerázott Marcia, hogy mászok kifelé, és utána pedig abba az irányba mentünk el, de ezt, sőt, még ott egy picit, hogyha hát így ráközelítek, talán ott látszik picit a szakadásnak a többi része. De ezt így kell elképzelni, hogy itt megy a főszakadás, és ott ilyen mellék leszakadás van benne. Mutatom a kezem is, hogy milyen szépen nézek ki. Tiszta sár minden, már a kamera is olyan. Muszáj lesz egy kicsit megtörölköznem valahol. Na de mindegy, megmutatom gyorsan a gombákat, amit említettem. Ugye itt is, itt vannak végig mindenhol egymás után, de arrafelé is, ha megyek, hát ezen a kamerán biztos nem látszik, de ott is új gombákkal van tele. Úgyhogy itt elég sűrűn nőnek. Nem tudom, hogy milyen gomba. Ez még nincs annyira kikalaposodva. De viszont már valami megrágcsálta ott, és egészen frissnek tűnik. Szinte még, hát lehet, hogy most valamikor rágcsálta valami. Az előbb néztem rá az órára, 2 óra elmúlt, és eddig csak 13,5 kilométert jöttünk, szóval még egy jó 20-ast le kell nyomnunk, és már eltelt 4 óra, mert sőt, még lehet, hogy egy picit 10 előtt indultunk el, már pontosan nem emlékszem, de ránk fog sötétedni, és szeretném, ha azért még a zuppanyi szorost elérnénk világosban, vagy legalábbis egy részét meg tudnám úgy mutatni. Aztán a többi rész az már valamennyire élvezhető lesz sötétben is, de ezt mindenképpen világosban kellene megnéznünk. Mennyire jól néz ki itt, ahogy a víz ilyen lépcsőket épít a keréknyomban. Ilyen kis medencék lesznek, ahová lefolyik, aztán megy tovább. Ez arra emlékeztet, mint amikor a szlovák paradicsomba jártunk,
ott alakított ki ilyeneket a sziklába a víz, csak ott egy kicsit nagyobb méretekben, meg nem ilyen kevésbé maradandót, mint amit a sárban látható. Minden esetre érdekes volt, legalábbis számomra. Ilyenkor menet közben egyébként mindig olyan katyvasznak tűnik az egész videó, legalábbis így, ahogy nézem. Aztán a végére csak kiszokott belőle alakulni valami, ahogy összevagdalom, de ezt a mai teszt még az eddigieknél is nagyobb katyvasznak érzem. Páran már említették is negatívumként, hogy kicsit hosszúak a videók. Jó lenne rövidebbeket gyártani, de hát nekem nem az a célom most, hogy a YouTube-ra gyártsak tartalmat, hanem hogy saját magam számára megörökítsem a túrákat. Elsősorban, másodsorban persze másoknak is nézhetővé teszem a neten, de nem tervezem, hogy majd rövidebbek lesznek ezek a videók. Mármint, hogy a videó hosszát az adja, hogy éppen mennyit járunk, vagy mennyit megyünk, mekkora távot. Nem szoktam ilyenhez kötni, hogy most legyen 40 perc, vagy valamennyi. Volt, hogy 20 perces volt egy túra videó, amikor nem volt annyi látnivaló, volt, hogy a leghosszabb napi videóm, persze az nem került fel a netre, mert hát nem megy fel minden, az majdnem 4 órás lett. Hát most ide értünk vissza a vadászházikóhoz, úgy döntöttünk Marcival, hogy itt most eszünk egyet, ott azon a padon bepofátlankodunk, remélem, hogy nem veszik zokon a tulajdonosok. Kiválasztottuk a legnapsütöttébb asztalt, egész száraznak tűnik már a pad is, úgyhogy ide most letelepszünk, és akkor megebédelünk, vagy nem tudom, hogy minek nevezzük, hát végülis reggeli volt, akkor legyen ebéd, így 2 óra elmúlt, hoppá, ez így meg fog állni. Nagyjából jó lesz, és akkor kipakoljuk, meg hát egy nagyon picit talán még nedves, de hát az én seggemen már van annyi sár, meg minden, hogy ennek már mindegy, ez a kis víz. Szóval mielőtt még elkezdenénk kajálni, akkor gyorsan mutogatok videót, van 3 videót, jó sok eszem van, térképet mutogatok, nem videót. Van 3 ilyen térképem, amit már említettem, hogy kinyomtattam, és akkor gyorsan mutatom, ugye ott a Putnoki vasútállomás, majd így próbálom mutatni, hogy ne takarjam ki. Ugye a múltkor az előző részben erről jöttünk le, itt a templom is, amit mutattam, illetve a szobrok is, és aztán lejöttünk ide a vasútállomásig, ugye itt pecsételtünk, aztán átkeltünk a Sajón. Itt ez az útrész, ez volt az, ami víz alatt volt, úgyhogy nem tudtunk erre jönni. Rátértünk itt a vasúti simpárra, és akkor ezen jöttünk egy darabig. Itt látható az a híd is, ami mutogattam, hogy van itt egy kis patak rajta, egy kis vízfolyás. És akkor próbáltunk itt tovább jönni, de ezen a részen elég gazos volt. Aztán itt a zöld pöttyök mellett visszajöttünk ide az útra. Innen már jöttünk végig, majd itt értünk le ezen a részen a határvölgybe. És akkor aztán feljöttünk ide a szilas tetőig, ugye mutattam pont ezt a táblát is. Itt elfordultunk keletnek. És akkor ezen a részen letértünk a kék pluszra, a Damasa szakadékba. Itt van egyébként ez a kis hajtűkanyar, amin mi elmentünk ott a másik irányba. Itt volt a kidőlt fa is. Aztán visszajöttünk, és most szerintem itt vagyunk ennél a vadászháznál. Azzal jelölik. És akkor mutattam ezt a kék háromszögjelzést, ami elvileg arra menne, de én úgy látom, hogy az már el van onnan tüntetve. Most persze nem látok semmit a nappal szemben. És akkor most az lesz, ugye, hogy ne térjünk le nagyon a kék túra útvonaláról, mert már itt egyszer megtettük egy kis darabon, mindegy. Akkor most visszajövünk ide eddig a pontig, és akkor folytatjuk tovább a túránkat lefelé, de az majd a következő lapon lesz, azt majd később mutogatom. Úgyhogy most akkor gyorsan megebédelünk. Egyébként, ha valakit érdekel az ebéd, akkor ilyen békönös, kenyérlángos szerűség. Ez pedig mi, Marci? Ez ilyen lekváros valami, ilyen dupla tekercszerűség. Ilyet ettünk, mikor a Csátorajaúj hely környékén jártunk, csak az abban nem lekváros töltelék volt, hanem mi volt? Tudod, a magas lesen ettük. Kakaós volt, nem ezért, nem? Az valami kakaós töltelék, az ugyanilyen volt kinézetre. Minden ugyanilyen. Ugyanilyen. Jó. Ugyanilyen, mákos, a kakaós, na, jós. Na, van, egy kézzel nem megy az evés. Mondjuk ezt nem tudom, minek videózom. Amíg ettünk, letettem a térképet oda az asztalra, hát elég szépen megszívta magát vízzel, és mutatom a kék jelzést, valaki céltáblának használta. Itt vannak benne a golyók. Nem bírom kivenni. Na, akkor megyünk tovább, mert hát mennyi időt?
fél három, hát itt is vagy negyed órát el tököréztünk, de hát muszáj térképet mutogatni, mert mindig elfelejtem. Vagy nem is az, hogy elfelejtem, hanem az előző részekről nem nagyon voltak térképeim olyanok, amikkel jól látszik, a kicsin próbáltam mutogatni, hát ez talán most így jó lesz felvételen is, remélem. Majd mutatom a további részeket is, hogyha odaérünk. Még most így nem akartam előre mutogatni az egész napot, mert szerintem majd úgy sokkal jobb lesz, hogyha akkor mutatom, amikor ott leszünk. Ebben a pillanatban érünk vissza a kék túra útvonalára. Ugye innen a következő megálló pontunk a Háromkő kilátó lesz, 30 percnyi járásra, 1,6 km-re. Hát most van 37, 2 óra 37, 3-ra odaérünk. 23 percet megcsináljuk a 30 percet. Azt mondja Marci, csináljuk meg. És akkor visszatérve az előző gondolatmenethez, panaszkodtak ugye a komment minőségére is, meg nyögvenyelőségére. Hát ezt aláírom, hogy lehetne jobb is. Mostanában próbálom már egy kicsit pörgősebbre készíteni a videókat. Nem tudom, ez meglátszik-e. De az igazat megvallva, hogyha most kellene feltölteni a videókat, amik fönt vannak az oldalon, akkor hát a 95%-át biztos, hogy nem tölteném fel. És úgy azt mondom, hogy jelenleg az utolsó 3-4 videó minőségével úgy nagyjából meg vagyok elégedve, de tényleg így belenézek a régebbi videókba, az elsőkbe, tényleg elég nyögvenyelős. Na de hát akkor úgy éreztem, hogy az jó, most már biztos, hogy nem tenném fel tényleg, vagy jobban megvágnám, vagy nem is tudom, de lehet, hogy egyébként fél év múlva ezekre a videókra is azt mondanám, hogy rosszak, vagy tudok jobbat is csinálni ettől. Hát úgy gondolom, hogy ez a fejlődés, de a régieket most már, vagy eddig felkerülteket nem fogom letörölni, mert hát az is én voltam akkor. Sőt, még vannak az előtti videók is, amiket nem töltögettem fel. Olyan is, amin szinte meg se szólalok, csak videózok. Az is van, vagy 2 óra. De hát, hát az egy emlék nekem, de másnak nagyon nem jelentene semmit, úgyhogy semmi értelme nem lenne megosztani. Sőt, ezekből is lehet, hogy csomó teljesen érdektelen. Meg hát tényleg mondom, nekem is olyan, hogy belenézek, és akkor nem nagyon szoktam visszanézni a videóimat. Csak van, hogy így beletekerek, és akkor látom, hogy úristen, mennyire gáz az egész. De hát ez van. Pont tegnap vagy tegnap előtt írta egy néző, hogy ne foglalkozzak az ilyen beszólásokkal, hogy hosszúak a videók, vagy nyögvenyelős a komment. Hát igazság szerint jöhetnek a negatív kritikák, csak sokan ezt ilyen alpári stílusban teszik. Az olyanokra, az olyan hozzászokásokra nem is szoktam válaszolni, figyelmen kívül hagyom. Aztán vannak, akik simán pár nap múlva letörlik, mikor látják, hogy nem értek el vele semmit. Vagy nem tudom, hogy pár nap múlva nekik is kínos volt, hogy úgy szóltak hozzá. Ez szerintem őket minősíti, na mindegy, az ilyeneket figyelmen kívül szoktam hagyni, nem foglalkozok vele. De egyébként tényleg jó a negatív kritika, mert annak köszönhető, hogy feliratozom a tartalmat, mármint hogy csinálok ott a videó alá egy ilyen tartalomlistát. Azt is az egyik néző ajánlotta. Aztán mostanában a selfik is annak köszönhetőek, hogy egy-két ember írta, hogy jó lenne, ha az arcomat is megmutatnám. Hát, hogy most ez a film szempontjából jó-e vagy nem, azt nem tudom. Nekem egy kicsit olyan fura, sosem szerettem magam videózni, de hát majd hozzászokok. De az biztos, hogy sok selfie nem lesz. Egy pár darab, egy ilyen 4-5 esetleg. Az is akkor, amikor olyan érdektelenebb részen haladunk, amikor megengedhető, hogy a saját pofámat mutogassam a látnivalók helyett. Szóval olyan biztos nem lesz, hogy nézzétek, csak itt mögöttem látható az a fa, ott meg az a kék túratábla, itt meg van egy pocsaja is, de inkább engem nézzetek, mert én sokkal jobban mutatok, mint ezek. Egyébként hova érkeztünk? Háromkő bérc oldalára, 443 méteres tengerszint feletti magasságba, és itt egy jobbos kanyart teszünk, ugye arról jöttünk, csak közben belepofátlankodtam a videóba. Az előbb egyébként rendet csináltam egy felvétel, csak megint elfelejtettem be kapcsolni a kamerát. Na mindegy, arról beszéltem benne, hogy
a Zuppanyi hegységben vagyunk, és nagyjából itt a legmagasabb csúcs, aki ilyen 450 méter feletti, vagy tengerszint feletti magasságban vannak, és szerintem meg is érkeztünk egy egészen jó kilátó helyhez, ha nem pont a legjobbhoz a mai napra. Ez pedig a három kő, ami arról kapta a nevét, hogy hát három ilyen köves kibúvás van, ezek közül az egyikre értünk most éppen ki, arra felé van a másik kettő, hát majd oda is kisétálunk szerintem, és akkor egy kicsit elkezdett fújni a szél, de remélem azért hallható a pofázmány. Mutatom is gyorsan, ugye ott van lent Uppony, de majd inkább talán a másik kamerával mutatom, mert talán így jobban átlátható. Szóval ott van lent Uppony, aztán ha elfordulok balra, akkor ez a köves máltető, ott a tőle jobbra a kalicatető, ez a közelebbi, aztán az a távolabbi az eszkálatető, majd ott pedig a vízköztető, és ha a kettő közötti területet nézzük, ott lenne alatta a víztározó, vagyis nem is lenne, hanem ott is van, csak oda most innen nem látunk be. De majd lesz még egy másik kilátópont, oda a kalicatetőre fölmegyünk, erre a közelebbire ugye, és akkor majd onnan egész jól rálátni a víztározóra is. Hát valahol itt fogunk lemenni majd itt a két hegy mellett, ugye teszünk egy kitérőt onnan fel a kalicatetőre, aztán így vissza, és akkor megyünk le Upponyba, ugye ott lesz a pecsételőhely. Hát remélem, hogy a szélfújástól hallani valamit, és akkor ráközelítek arra azokra a kőkibúvásokra, ugye, mint az előbb említettem, erről kapta a csúcs, vagyis hát az egész tető a helyét, mert nem csúcs, hanem ilyen több csúcsból áll, valahol a csúcs feljebb van, ez csak a kilátópont szerintem, mármint legalábbis így, ha kinézek, és akkor megkérjük Marcit, hogy fogja meg nekünk ezt a térképet, és akkor megmutatom ugyanezt, ha rábírok zoomolni, hát majd talán kicsit közelebb jövök. Szóval innen fentről jöttünk le, és akkor itt jöttünk ki a Damasa szakadékhoz. És ugye visszajöttünk, itt van a három kőbérc, és akkor ha itt jövünk, a köves máltető, ugye amit az előbb mutattam ott jobbra, aztán még tovább a kalicatető, ezen a kék háromszögön fogunk majd kijönni, aztán visszaereszkedünk, és úgy jövünk le Upponyba, és akkor itt mutattam, ugye a kalicatető meg az eszkálatető között itt kezdődik a lázbérci víztározó. Ez emellett fogunk majd tovább haladni. Hát az eszkálatetőre most szerintem nem fogunk felmenni, de a Dedevárhoz lehet, hogy felnézünk, majd meglátjuk, hogy hogy haladunk. Tehát most akkor egyenlőre megyünk tovább, ha van lehetőség, akkor kimegyünk még azokra a sziklákra is, és ereszkedünk le Upponyra, vagy Upponyba. Ez lesz a mostani feladat. Itt meg még gyorsan csinálok pár képet is a kilátásról, csak hogy azért fotók is legyenek, mert a mai nap folyamán nem igazán fotóztam. Lőttünk pár képet is, de hát pont elment a nap, úgyhogy nem lettek valami fényesek, szó szerint. Közben meg azon gondolkodtam, hogy ugye eddig külön felraktam táblázatban a videók végére, hogy mi az, ami az eredeti kék túraútvonal, meg mi az, amit mi kitérőt tettünk külön szürkével. Hát majd szerintem ezt most majd megszüntetem, csak a hivatalos kék túra adatokat írom ki, mert hát ugye most már mérjük GPS-szel végig, amit megtettünk, úgyhogy nem sok értelme van azokat külön odaírkálni. Nyilvánvalóan így egy kicsit hosszabb lesz a megtett út, mint ami hivatalosan kijönne, mert hát kimászkálunk ide-oda, meg elmegyünk szétnézni, egy kilátópont 10 méter, meg ilyenek, szóval teljesen felesleges lenne szerintem háromféle adatot is kiírni. Na végre Marci nem a könnyebb utat választotta. Gondolkodott rajta, mi? De azt mondja most már, azt az eget. Ez recsenős volt. Milyen jól néz ki ott a kék túrajelzés, ezt le is fényképezem. Az a helyzet, hogy ez csak így szabad szemmel néz ki olyan jó fényképen. Nem annyira adja vissza, legalábbis a telefon nem. De hát egy komolyabb géppel lehetne róla jó képet készíteni. Pláne, hogyha oda sütne a nap is, akkor nem lennének ilyen laposak rajta a fények. Figyelj csak, szerintem itt lehet majd a másik kibúvás. Vagy legalábbis ide kijöttek valamiért az emberek. Úgyhogy megnézzük. Ez már itt a háromszög jelzés. Ja, ez ide kijön a háromszög, vagy hogy van itt a jelzés? Na mindegy. Majd lehet, hogy akkor kicsit letértünk? Vagy ez csak ilyen rövid háromszög jelzés a kéktől? Nem néztem a térképet.
De viszont itt is egy egész jó szikla kibúvás van. Hát most azt nézem, hogy ez a második, vagy már a harmadik, mert az első, amin voltunk, azban talán térkép alapján kicsit távolabb a másik kettőt. Aha, ez már a harmadik. Szóval ott van az első, ez az a második, ez pedig, ami most vagyunk, a harmadik ilyen szikla kibúvás. Erről kapta a három kőbérc nevet ez a rész. Hát oda még nem itt sétálok, mert a mai napon esek lefelé mindenhonnan. Úgyhogy inkább erre jövök, most nem érzem olyan biztosnak a lépteimet valahogy. És akkor innen még szétnézek, bár valószínűleg ugyanaz látható, mint amit a másik helyről is láttunk. De ha már itt vagyunk, akkor egy panoráma erejéig. Innen talán jól látható a három bérc. Hát most egy kicsit elment a nap, meg már elég alacsonyan is van. Úgyhogy nem nagyon tökörészünk, hanem akkor irány oda fel a kalicatetőre. Azt szeretném még, hogy ugye napfénynél meg tudjuk nézni fentről a víztározót, meg még jó lenne lejutni Upponyba is. De ha itt fogok továbbra is tökörészni, akkor ez nem fog összejönni. Majd csinálok egy snittet Marciról, amit menősködik ott fent a sziklaszír tetején. Ez a fa is nemrég dőlhetett ki innen egyébként. Valaki már bedobott tőle egy sörös dobozt. De szerintem szél fújhatta meg. Mert amúgy arra dőlt volna, nem? Hogyha maga a csapadék mossa annyira alá, így meg fura, hogy pont a dombnak fölfelé dőlt. Mi van, ha csak el akarta dugni a sörös dobozt? Az is lehet, hogy valaki csak itt járt, megemelte a fát, csak már vissza meg nem tudta húzni. Egy igazad van, szóval nem is az ér volt szerintem, hanem valamelyik erős ember lehetett, hogy sörös dobost oda rejts el. Na hát akkor még egy utolsó pillantás a három kőbércre. Én meg mindjárt hanyat esek, és akkor indulunk tovább, mert megint eltökörésztünk itt a fotózással. Nem tudom, miért tettem bele duplán az ittet. Azért, mert majdnem hanyat estem közben. Levegőt akartam venni, de kicsit nem sikerült annyira. Meg, mint ahogy most beszélnem sem, sikerül értelmesen. Na jól van. Tényleg szép lesz ez a mai videó. De egyébként tényleg így menet közben, most ahogy veszem fel a videókat, még annyira katyfasztak látszik az egész. Aztán valahogy a végére mindig összeáll belőle valami. Úgyhogy remélem, hogy most is ez lesz. Csak hogy azért legyen egy kicsit vizenyősebb szakasz is, de ez is simán kikerülhető. És akkor mindjárt mondom, hogy hol is vagyunk most. Kövesmálnyergénél? Aha, akkor ez lesz itt szerintem a Kövesmál, ide lehetne fölmenni valahol. És akkor mi megyünk tovább. Uppony még 2,2 km lenne. 35 perc, de mi annyi idő alatt biztos, hogy nem fogunk odaérni. Hát, nem tudom, mennyi a kitérő, nem néztem meg. Hova megyünk fel? Nem jut eszembe. Kalica tetőre. Szóval nem néztem, hogy oda mennyi a kitérő, de majd kiderül. Hát lehet, hogy sötét lesz, mire leérünk Upponyba. Nem baj, csak a kilátás. Még valamennyire fogunk látni, de mindegy, a kalica tetőről megnézzük a kilátást. Az a lényeg, Upponyt meg tudjuk sötétben is nézni. Vagy legalábbis ilyen kicsit sötét időben. Aztán meg majd a többi az majd nem tudom, valahogy lesz. Na hát megjött az a rész, ami miatt panaszkodtam, hogy nincs sár, meg ilyenek. Úgy látom, itt is szeretik szétdobálni a sörös dobozokat. Szóval most már azért van egy kis dagonya, én le is jövök ide szélre. És éppen mondja Marci, hogy ez valószínűleg ilyen lesz végig, mert fentről ugye láttuk az útvonalat, nem tudom, hogy pontosan mutattam-e, hogy itt jön lent, és ilyen szépen csillogott végig. Én meg azt hittem, hogy simpár jön itt lent, de hát úgy látszik, hogy nem. A víz ilyen, hoppá, azért itt mutatom, itt már egy kicsit van sár. Hát igen, az ilyen részeken van a gond, ahol ugye ilyen mélyedésben megáll a víz, nem folyik le, hát itt igen, itt átáztatja az utat. De azért annyira nincs gond, mert hát ilyen pár centinél tovább nem süllyedtünk még egyszer se. Mondjuk nem is nagyon kéne, mert ugyan beimpregnáltam a bakancsot, de ez nem olyan. Hát szépen nézek ki. Ez nem annyira vízálló. Csak a bőrbakancsot meg nem nagyon szeretem hosszú túrákon, mert hát egyszer se voltam még benne hosszú túrán. Aztán nem egy 30-40 kilométeresen akarom betörni.
Meg is érkeztünk a Kalica tetői letérőhöz, 351 méteres tengerszint feletti magasságon. Óra 3.47-et mutat, ez stimmel. Szóval arra megy tovább a kék túra, de mi megyünk fel a Kalica tetőre a kék háromszög jelzésen, és egyébként erre is megy a kék háromszög jelzés, vagyis hát arról jön és erre megy. Arra a Dedevárhoz is el lehet menni, de mi most nem ott fogunk, hanem majd azt a másik részről teszünk kitérőt, hogyha belefér az időbe, ha nem, akkor nem. Most megyünk a Kalica tetőre. Közben pedig akkor mutatom, 18,6 kilométert jöttünk, eddig 696 méter szintemelkedéssel, és lassan 4 óra lesz. Szóval egyáltalán nem állunk túl jól. Milyen menő néz ki ez a gomba? Aha. Ez ugyanaz lehet, csak szerintem ez másféle gomba. Tudjálható, vegyünk egyet? Figyelj, van rajta valami nyálka. Lehet, hogy ez a légyölő kalóca, nem? Az szokott olyan nyálkás lenni, csak már nem emlékszek rá, hogy néz ki. És abba a takonyba ragadnak bele a legyek. Azért nevezik légyölő kalócának. Vagy ez nem az? Rosszul emlékszek a biológia órákra? Hát mindegy, lehet, hogy hülyeség volt, amit most mondtam, de nekem úgy rémlik, mintha valami ilyesmit tanultunk volna róla annó. Aha. Hát vagy nem tudom, valami állat nagyon szabályosan harapta ki. Lehet, hogy egér volt. Hozzászokott a sajtevéshez, aztán ilyen sajtcikket vágott ki belőle. Vagy az is lehet, hogy át akart-e baszni egy másik egeret, hogy neki van egy szelet sajtja. Most erről eszembe jutott a Sajó folyó, amin ugye reggel átjöttünk, hogy annak a neve eredetileg a sa és a jó szavakból tevődik össze. Ugye régi honfoglaláskori magyar nyelven a sa az sót jelentett, a jó pedig folyót. Ugye említettem, hogy ott a sós völgyben ered Sajó réde mellett, csak közben meg nem kapok levegőt. Régen a finnugor nyelvekben is a jó szót használták a folyókra, ma már inkább Joki néven nevezik őket, és a Sajónak a szlovák neve, vagyis a Slaná, az is sóst jelent magyarra fordítva. Úgy tűnik, mintha lassacskán kezdene ritkulni a növényzet, legalábbis ott már azon a részen látom az eget egy picikét, szóval szerintem nem sokára megérkezünk a kilátóponthoz, de nem akarom elhamarkodni. Sőt, a kilátópont az úgy van, hogy talán a hegy legmagasabb pontján egy kicsit túl kell menni, és át kell ereszkedni a másik oldalra, ha a térkép alapján jól rémlik. De amúgy is mindenképpen leereszkedünk kicsit a másik oldalon, mert ha már itt vagyunk, akkor megnézzük a keresztet is. És ebben a pillanatban már ki is bukkantunk a sűrűből. Hát ott már látszik kicsit a víztározó, de kimenjünk ide, nézzük meg, hát ha innen is látszik. De szerintem majd a legjobb kilátás az valószínűleg onnan szemből lesz, ugyanis hát mondjuk innen is egész jól rálátni. És már látható, hogy a Zuponyi hegységnek ez a része, ez már mészkősziklás, de majd erről beszélek a továbbiakban. Hát olyan fura szag van itt, nem? Növényeknek. Valaminek olyan érdekes, nem mondanám, hogy jó illata van. Itt már látszik ez a mészkősziklás hegyoldal alattunk, ott a víztározó, majd erről mindjárt a másik kamerával készítek egy felvételt. Szerintem látszik, hogy ott lent a völgyben, kb. Ahova mutatok, ott megy lent egy autó. Talán a lámpája az látható, hát mi is ott fogunk le. Sőt, ott az a világos zöld láthatósági mellényes akármi, az biztos látszik a kép közepén. Mi is azon az úton fogunk menni, és akkor majd itt a víztározónak a jobb oldalán fogunk tovább haladni, de előtte ugye lemegyünk oda Upponyba, majd megkerüljük a hegyet, ugye vissza a kék háromszögön, és arról fogjuk megkerülni, és ott fogjuk megejteni a mai első pecsételésünket. De előtte még itt a sziklaszírten lesétálunk oda a keresztig, megnézzük középről, készítünk onnan is esetleg egy jó képet a völgyről, és akkor megnézem, hogy majd onnan lehet jobb videót készíteni, vagy innen látható át jobban a dolog, és akkor majd kicsit magyarázok. De lehet, hogy inkább innen gyorsan elmutogatom a másik kamerával, és akkor majd esetleg elismétlem onnan is, hogyha úgy adódik a dolog. Még most, amíg jó fények vannak, mert hát a nap már ott van valahol a felhők mögött, aztán
lehet, hogy csak egyre rosszabb lesz az egész. Akkor gyorsan mutatom a másik kamerával, mert az előző nem biztos, hogy látszott. Sőt, most én sem látom, hol a kereszt. Ja, ott van középen, csak alig látható ott a teteje. Hát ez nagyjából egy olyan 6 méter magasságú Herkó Páter keresztjének nevezik, majd beszélek róla, ha megyünk arra. És akkor ott a háttérben van Uppony, ezt már a másik egy csúcsról, a Háromkő bércről mutattam. És akkor, hogy érzékeltessem a méreteket, ráközelítek picit oda, ott ereszkedik lefelé éppen pár ember. Hát az előbb többet is láttam, most eltűntek valahol, de azért talán így is láthatóak a méretek. És akkor itt van lent ez a Uponyi szoros rész, hát majd közelítek picit arra is, remélem a széltől hallatszik valami, talán ott az út látható. Hát igazából ott a szikla mögött van a szoros rész, nagyjából 500 méter hosszú, ott fogunk majd elmenni, meg érdemes megnézni ott a sziklákat a másik oldalon, akkor rá tud élesíteni. Egészen jól néznek ki. Na mindegy, akkor forduljunk erre. Ugye innen folyik befelé Uppony felől a Csernei patak. Ez tulajdonképpen a Bánpataknak a mellékvize. A Bánpatak pedig ott arról Dédestapolcsány felől érkezik. Itt tesz egy fordulót, és hát ott, ugye ott jön be, és akkor ott azon a távolabbi részen arra felé megy ki, ott a duzzasztó műnek a gátja. Ugye ott folyik tovább, mi van arra, Bán-Horváti felé. És hát tulajdonképpen ez a rész itt a Bánpataknak a felduzzasztása, de erről majd beszélek akkor, amikor lent leszünk, csak ezt most azért említettem meg, hogy átlátható legyen a dolog, és akkor ebbe torkollik bele az előbb már említett Csernei-patak. Hát mi ott fogunk majd tovább menni oda Dédestapolcsányba, aztán még onnan tovább Máinkára, ami innen nem látszik. És hát erőteljesen kezd sötétedni, a kamera már itt nem nagyon találja az élességet. Marci közben elkezdett. Mit tartasz már? Uzsonnát, vagy mi lesz ez? Uzsonna. De elég rendesen, komolyan tolja. Gyulai kolbász. Kolbász, tojás, minden, paprika. Jó étvágyat, amúgy nem tudom, mondtam. Kell az energia. De én is eszek szerintem valamit gyorsan. Aztán folytatjuk is tovább. Júj! Majdnem sikerült egyet esnem. Van sajtom is. Most nem kell menőzni, nekem csak egy vacak virslis izén van. Muszáj volt most már felvenni ezt a kabátszerű akármit, hoppá! Mert igencsak hűvös lett, ahogy megálltunk itt enni. Mutatom, az előbb valahonnan arról a szikláról készítettem a videót, de innen sincs sokkal jobb kilátás oda a víztározóra, úgyhogy már még egyszer nem fogom mutatni, hanem helyette mutatom Herkó Páter keresztjét, ami hát Marcihoz képest látszik szerintem egy olyan 6 méter magas, hogyha jól emlékszek a leírások alapján, és akkor innen van még egy kis rálátás a víztározóra és Upponyra. Ugye ez a kereszt annak idején a reformáció terjedésének az északi határát jelezte. Közben kisétálok ide, ugye ott van lent alattunk a szoros, ott fogunk majd keresztül jönni, de szerintem ezt már említettem. Na, amíg Marci elküld gyorsan egy e-mailt, addig én elindulok visszafelé, és amit még akartam mondani ugye a keresztről, hogy hát egyes leírások szerint Herkó Páter volt az, aki annak idején megállította itt a reformáció terjedését, de valójában sokkal valószínűbb, hogy ő nem volt létező személy, hanem inkább egyfajta szólásmondás, vagy enyhe káromkodás mód, ami valószínűleg a német Hergott Fáter, vagyis magyarra fordítva Atya Úristen, vagy Te Atya Úristen káromkodásból alakulhatott ki. Amint a mellékelt képsorokon is látszott, ez egy ilyen sziklás, bokros, meredek retörésekkel tűzdelt sasbér tulajdonképpen, amit most gyorsan elhagyunk, mert komolyan mondom, meg sem merem nézni, hogy mennyi lehet az átlagsebességünk. De szerintem 3 alatt vagyunk bőven. És hát nem sikerül felhúzni, na mindegy. Majd mindjárt felhúzom a kabátúját, mert már nem megy olyan egyszerűen az óramutatás, mint nyáron, hogy megemelem és kész, mert csupán csak ennyi történik, hogy nem látszik semmi. Na szóval akkor újra próbálkozás. 20 kilométert mentünk, 831 méter szintemelkedéssel. Mit találtál? Lehetettem a kupapját. Ja,
Szóval, hogy is jártam? Ja, igen, 20 kilométert mentünk 831 méter szintemelkedéssel, 7 óra 20 perc alatt, és ahogy az látszik, 2,74 km per óra az átlagsebességünk, és 16 óra 55 perc van. Úgyhogy, hát menjünk, még egy jó óránk van sötétedésig. És tudod mi a vicces, hogy ma még egy pecsétet nem szereztünk. Meg az, hogy én nem bírom kimondani a pecét szót. A nadrágomra szereztem hármat. Hát arra én is úgy nézek ki, mint a malac, amelyik dagonyázott. Vertem egy olyan hátast, hogy az komolyan mondom. Még jó, hogy a hátizsákra estem, mert lehet, hogy amúgy fájt volna. A videó második felében megint az lesz, hogy csak egy fekete képernyőt bámulhatnak az emberek. Közben pofázok a sötétben. De egyébként lehet, hogy már említettem, én szeretem ezt a sötétben túrázást is. Csak más kérdés, hogy ugye tényleg a videón nem sok minden látható akkor. Tehát akkor visszatértünk a Kalica tető letérőhöz, ugye az előbb onnan jöttünk, arra mentünk ki a Kalica tetőre, és itt folytatjuk az utunkat tulajdonképpen az eredeti útviszonyhoz viszonyítva, vagyis az eredeti útirányhoz viszonyítva, már beszélni se bírok, jobbra. Megint kicsit sároskás terepre érkeztünk, úgyhogy feljöttünk ide a part oldalra, innen hamarabb leszalad a víz, mint onnan. Eléggé ilyen sárga, akármilyen agyagos, csúszós talaj van itt. Ez csúszik talán a legjobban, nem? Ebből még veretés lesz ma, úgy érzem. Hopp, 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 hopp. Hát, én sem bírok itt fent maradni. Tényleg, úgy csúszik lefelé, hogy nem tudunk megállni. Az igen. Kipróbálom már, hogy ezzel a kamerával melyik szögből lehet a legjobb selfiket készíteni. Há, milyen menő, 360 fokba körbe lehet vele pásztázni. Hopp! Uj, baszki! Valamiféle favágó helyhez érkeztünk, és úgy látom, hogy nem aprózták el az asztalok készítését. Nem elég, hogy leraktak egy nagyobb tuskót, szépen még asztallapot is csináltak. Mondjuk az elég trehány dolog, hogy ezt itt hagyták, és úgy látom, hogy túrázók is lehettek köztük. Ilyen energia, az nem energia zselé, de valami hasonló. Hát, na. Ez még mindig ki tudja nálam verni a biztosítékot. Pláne, hogy sörös dobozokkal, meg ilyenekkel volt tele. És valószínűleg autóval jöttek fel ide, akik feljöttek. Nem tudom, hogy piknikezni, vagy mindegy, favágók, vagy akárkik voltak. Nem akarok senkire semmit mondani, vagy vádaskodni, de elvihették volna innen azért. Nem hiszem, hogy túl nagy súly lett volna. Úgy látom, hogy itt írtották a fákat, meg persze a másik oldalon is a fenyvest. Olyan vágott, frissen vágott fenyőszag van. Milyen szép alansárgák a napsugarai, ahogy ide sütnek. Persze ezt a kamera biztos nem fogja visszaadni, mert automatán elhúzza majd a színvilágot. Akarom mondani a fehér egyensúlyt, de mindegy. Szabad szemmel nagyon szépen néz ki. Valószínűleg ez a videó egy kicsit később fog felkerülni a megszokottnál, mert mostanában kevesebb a szabadidőm, és úgy gondoltam, hogy ami van, azt inkább arra fordítom, hogy túrázzunk, aztán majd a videók felkerülnek kicsit később. Az a helyzet, hogy egy-egy ilyen órás, másfél órás videó összevagdalásával elég sok idő elmegy. Körülbelül egy ilyen 8-10 órát simán eljátszok vele. Például az előző videó, amit feltöltöttem, az nagyjából olyan 3-400 snitből állt, különböző snitből. És ugye én mindig úgy videózok, hogy elindítom a videókamerát, várok 2-3 másodpercet, és csak utána kezdek el beszélni, mert ugye kell annyi idő a kamerának, hogy beállítsa magának a fényerőt, a szín egyensúlyt, meg ilyeneket. És miután végeztem a dumálmánnyal, megint tartok egy ilyen 2-3 másodperces szünetet a végén, hogy biztosan meglegyen a beszédnek a vége, mert néha ugye hajlamosak a kamerák egy-két. Hová hozol te, Marci, jövök utánad itt a nagy beszédbe? Mászik mindenen keresztül, néz. Az előző részben meg még egy bokron sem akartál átmenni. Szóval néha van olyan, hogyha megállítom mondjuk hirtelen a beszéd után a kamerát, akkor az utolsó szótagot, hoppá, esetleg levágja. Komolyan mondom most már. Nagyon be akarja bizonyítani.
Majdnem megvolt a mai napi második. Aha. De mondjuk tényleg máshol nem egyszerűbb lett volna ott menni. Na mindegy. Ez a fenyő is csúszik amúgy. Meggurul. Meg nem biztos, hogy ezért megdicsérnének minket itt az erdészet munkatársai. Na szóval, előfordul, hogy akkor egy-két másodperc lemarad a videó végéről. Ti ja, most le akartál esni? Egyensúlyoztál? Azt hittem csak, hogy menősködsz itt. Igen. Na jó van, most már hallod? Ezt tényleg be kéne fejezni itt a kamerázást. Hú, ez egyre kalantosabb, nem gondoltam, hogy még ilyen jó részek is lesznek a végére. Azt hittem már csak unalmas sarazás. Lesz. De mondjuk itt sáros lábbal a vizes fán mászkálni nem a legjobb megoldás szerintem. Na, mindegy, szóval ott tartottam. Jaj, ez mozog. Szóval ott tartottam az előbb, hogy ugye így minden videó, vagy minden snitnek elejét, végét le kell vagdosni, aztán meg kell nézni, hogy jól passzolnak egymáshoz, mert például, ha emelkedőn megyek fölfelé, akkor ugye lehet, hogy ahogy befejezem a mondani valómat, rögtön kell egy nagy levegőt venni, hogy ne halljak meg oxigénhiányban. Meg lehet, hogy a következő snittet is egy nagy levegővétellel indítom, és ha például úgy jön ki a kettő, hogy egymás után két ilyen lesz, akkor az igencsak hülyén fog szólni majd az összevágott videóban. Úgyhogy ezeket... Hát én most már elmegyek itt. Ez már nem. De azért megnézem még, hogy hogy vágódsz bele a sárba innen. Na? Na? Semmi? Én meg közben beleléptem itt a vízbe, na mindegy. Úgyhogy igencsak időigényes dolog 3-400 darab snittet így egymás mögé bepakolgatni. Milyen szépen kezd már ott ködösödni fönt a domboldal. Na, Marci már megint talált valami dagonyát. Menjünk itt, lehet, hogy jobb lesz. Csak nem tudom, hogy ez hova vezet. Olyan, mintha... Szerintem itt se lesz jobb, hallod? Itt akkora víz van, de van ott egy uvaz, menjünk azzal. Hát itt szerintem még rosszabb lesz átmenni. Hát se tudunk. Na jó, van, akkor próbálkozzunk itt. Jaj! Csak nem hiszem, hogy ez ugyanoda fog vezetni. Vagy de, vagy nem, vagy de. Mindegy már, akkor megnézzük az uvaszt, ha itt vagyunk. Egész jó állapotban van. Ez még garázsban tartott, nem dohányzó, karcmentes. Sőt, ott még egy másik is van mögötte. Orvos tulajdonos. Aha. Női orvos tulajdonos. Kifogástalan bőr belsővel. Ezt figyeld hátul, milyen széles versenygumik vannak rajta. Az igen. Hát igen, itt sajnos valami magánportára jövünk be, úgyhogy mennénk be, hogyha azon a nagy vizen át tudnánk gázolni, úgyhogy hát ez a kitérő nem nyert. És hát majdnem megint megmutattam, hogy mennyi kilométernél járunk, de elfelejtkeztem róla, hogy most nem úgy működik. Előkészületek kellenek ahhoz. 22,42 század kilométer. Hát még egy tízesünk van hátra durván. Nagyjából. De már mindjárt beérünk a faluba. Ott lehet, hogy még út is lesz. Szóval visszatérve az előző témára, én nem is tudok egyszerre egy helyben 8-10 órát ülni, hogy összevágjam a videót. Ez ilyen 3-4 napra szétcsúszik ilyen kisebb 2-3 órás etapokban. Szóval most inkább a szabad időben majd túrázunk, hogy később legyen miből vagdalni. Hű, de fura itt az eleje ennek a falunak. Valami fűrésztelepen vagy hol vagyunk. Szerintem. Így első ránézésre. A pecsétet viszonylag gyorsan meg is találtuk itt az oszlopon. Méghozzá mi a felirat itt? Hát egyszerűen csak uppony 216 méteren. Hát 200-at mutat az óra. Úgyhogy akkor gyorsan pecsételünk egyet. Kikapom a... Hol van itt fent a fentibe? Akkor üssük be a pecséteket. Úgy, jól csinálod. Hogy a faszból van? Úgy, az a sarka. Az így, amúgy ez kell, sose lesz vízszintesen.
Nem úgy, várjál. De nem, amúgy. Úgy, az először csináltad jól. Úgy megy jól. Látod, milyen fasza lett. Úgyhogy tényleg ezzel a nappal, vagy erre a napra megvan az első pecsétünk. Még máinkán nyomunk majd egyet. De egyébként van itt egy jó kis polcrendszer. Hello! Van itt egy jó kis polcrendszer, ahol lehet tárolni a cuccokat pecsételés idejére. Itt a mobilt is fel tudjuk tölteni, ha... Ja, igen. Itt még telefont is lehet tölteni, úgy látom. Jön le az áram onnan. Vagy nem tudom. Hát egyszer biztos, hogy jött le onnan. Azt nézegetjük, hogy itt ilyen egészen keskeny kis hosszú házikók vannak. Szinte egy szoba szélességű. Ott is a következő is olyan. Uppony környéke már a népvándorlás korában is lakott terület volt. Közben mutatom, hogy milyen jó kis asztal székkel van itt, ha esetleg valaki itt tervezi majd az étkezést. Na de visszatérve az előzőre, az államalapítás után királyi vadászterület lett belőle. Annó fontos település lehetett, mert a határából számos őskori lelet került elő, és egy ősi vasolvasztó kohó maradványait is megtalálták. Mutatom egy pillanatra felfelé, nemrég ott voltunk fent. Ott van valahol a kalicatető, hát innen most pont nem látni el oda, de milyen jól néz ki ez a ház is, nem? Falusi szálláshelytesség, erdész vendégház. Marha jól néz ki. Na mindegy, most pont bejöttünk ide a fák közé, majd lesz még lehetőség rá felnézni, és akkor majd megmutatom. Sajnos most ezek a nagy fenyőfák kitakarták, és akkor itt van a fahíd, amin át kell kelnünk a Csernei patakon, amiről már fent ugye beszéltem. Ez folyik bele a víztározóba. Fasz a kis hidacska, nem aprózták el, hogy szépen díszített, meg egész jó. Van benne anyag is. Jól néz ki, hangulatos. A falunak az a másik része egy kicsit olyan szegényesebb ott, ahol bejöttünk, de ez a rész, ez nagyon szépen néz ki itt a sziklafal alatt. Na, 205 méteres tengerszint feletti magasságban vagyunk. Az óra szerint 191. Azt mondja, hogy máinka 9,3 km, 2 óra 50 perc. Hát most van, mondjuk legyen 6 óra. Ez azt jelenti, hogy 9-re odaérhetnénk, ha odaérnénk, de nem fogunk. Az előbb ott a táblánál jött egy srác, azt hittem elvisz minket bringával, olyan sebességgel száguldott felénk. A falu másik végén van egy pincesor is, 100-nál is több pincével, de a bortermelés itt mindig is csak helyi jelentőségű volt. Magyarán csak saját használatra termeltek bort. Ott pedig előttünk már látszik, hát ott fönt a két fenyő közt ott a kereszt is, de majd mindjárt megállok egy jobb helyen, ahonnan fel tudunk pillantani. Ott szemben meg ott van a, mi ez? Kalicatető, ugye? Onnan készítettem a videót. Még mutattam is, hogy itt jön az autó ezen az úton. De egy picit szerintem előrébb megyünk, akkor még jobb kilátás lesz, remélhetőleg. Sajnos a kalica tetőre már nincs rálátás, de a keresztet az előbb megtaláltam, legalábbis szabad szemmel, valahol ott. Remélem sikerült rázumolnom, úgy látom sikerült. Csak kicsit belelóg az a fa, úgyhogy annyira nem biztos, hogy jól kivehető, de ha még közelebb közelítek, akkor már látszik, hogy az a kereszt. Hát onnan már elég sokat leereszkedtünk. Gyorsan egy visszatekintés, még ki nem vasalít az autó, ami jön szembe valahol. Legalábbis a hangját meg a lámpáját már hallom. Na és akkor mielőtt átmennénk a pataknak a túloldalára, teszünk itt egy kitérőt a Dedevárhoz, ami hát szerintem egy olyan 700 méter lehet távolságban oda, meg ugyanannyi vissza. 45 méter szintemelkedéssel és 20 méter emelkedéssel. Csak az oda irányon, visszafelé természetesen ennek az ellentetje. Igen, csak gyorsan elkezdett sötétedni. De viszont jó hír, hogy kellemes mértékben emelkedik az út fölfelé, úgyhogy egész tempósan lehet haladni. Azt nem tudom, hogy érdemes egyáltalán feljönni, elég látványos-e, de azt el tudom mondani, hogy 4,1 km/h sebességgel vágtatunk fölfelé. Közben letértünk az erdőbe, és itt már igencsak sötét van. Figyelj csak, Marci, vedd már ki a hátizsákomból, légy szia, fejlámpát, mert szerintem semmi nem látszik így a videón. Fána pele. Szerintem az volt. Először azt hittem, hogy ott men, ott van. Látod? Az alsó ágnál, ahol mutatok, ott világít a szeme. Kb. Oda világítok a lámpával. Sajnos nem vagyok benne biztos, hogy sok látszik belőle.
de talán a szeme az ott csillog. Ott ül az ágon, az a feje, csak nem bírok a kamerával annyira oda, vagy a lámpával annyira oda világítani. Hopp, most talán sikerült. Ott lesz lefelé, látod már? Ott a kis pofája. Előkaptuk a fejlámpánkat, és az a helyzet, hogy nem találjuk az utat. Ugyanis ez egy jelöletlen gyalogút, valahol itt tőlünk balra kellene lenni. Hát most visszamegyünk oda, ahol még jó helyen voltunk, aztán megpróbáljuk megkeresni a csapást. Elvileg arra kellene mennünk. Hát, csak ott megy arra valami, de nem igazán tudom, hogy... Hát ha más nem, akkor megpróbálunk így torony iránt menni majd a GPS-szel. Hát megtaláltuk, visszajöttünk itt a jelzésig, aztán itt mi arra mentünk el, de itt rögtön le kell térni. Van is egy kék eljelzés, oda felfestve. Csak hát mi fejlámpa nélkül jöttünk, aztán úgy nehéz követni a jelzéseket sötétben. Amúgy abban sem vagyok biztos, hogy hát itt mi volt? Valami oszlop lehetett régen? Itt is, látod, itt is van. Lehet, hogy valami villanyoszlop vagy távvezeték mehetett itt. Na szóval abban sem vagyok biztos, hogy érdemes feljönni, hogy mennyi rommaradvány lesz, vagy olyan lesz ez is, mint a Mohosvár. Itt a hegy oldalában találtam egy kis rókajukat. Valami kis sziklajuk, valami ásott ott, az a lényeg. Nem rókajuk, csak egy ilyen lyuk kezdemény. Azt mondja Marci, hogy valószínűleg már itt van a vár. Találtál várromok? Aha, itt vannak a kőmaradványok. Egyébként egy egész kis alapterületű várról van szó. Nagyjából 60 négyzetméternyi volt. És egy kis torony volt a közepén, ami összesen 7 négyzetméteres alapterületű volt. Hát azért még itt a várfal maradványokból van ez az. Innen kintről tudom mutatni főleg. Ugye itt vannak a rakott kőfalak, meg ott is Marci mellett. Hát nagyon nem lehet átlátni a dolgot. Nem akarok oda a sűrűbe lemenni, meg az időt sem akarjuk húzni. De itt errefelé ki van járva, szóval eljövünk még egy darabig. Hát sajnos kilátás se nagyon van. Innen én a keresztet még pont látom ott, ha elnézek fönt, majd nem világítok oda, és akkor talán ott a hegytetőn, a kép közepén látszik belőle valami. Ha nem, akkor sajnálom. Lehet, hogy előkapom a másik kamerát, és ráközelítek. Na nem, mintha nem láttuk volna még a mai nap folyamán eleget. Csak azért próbálom mutatni, hogy milyen messze van tőlünk. És akkor el is indulunk visszafelé. A vár építési ideje valamikor az Árpád korra tehető. Pusztulásának az ideje pontosan nem ismert. Okleveles adatok ugye nem maradtak fent róla. Na hát gyerekek, az a helyzet, hogy innentől már sötét túra következik. Úgyhogy a látnivalók azok nem annyira lesznek láthatóak. De hát ez van, meg olyan, mint egy kicsit a szél is felélénkült volna. Az előbb bent hullottak a levelek is. Hát, vigyázz, mert itt van egy kis víz. Ugye abból az irányból jöttünk, és arra is megyünk tovább. Vissza is értünk a kék túra útvonalára. Alattunk folyik ugye a Csernej patak. Szerintem a hangja hallatszik, de gondolom, hogy oda világítottam, azért látszott valami a vízből. Hoppá, itt be van dőlve elég rendesen a korlát, úgy látom. És akkor gyakorlatilag most itt ilyen aszfaltos úton fogjuk folytatni tovább. Nem nagyon fogok szerintem videózni, mert sok minden úgyse látszik majd belőle. Először azt hittem, hogy onnan az erdőből valami farkasvonyítás hallatszik, de ez sokkal inkább valami bagolynak a hangja, vagy valami madárnak. Nem tudom, a kamerán hallatszott-e belőle valami, de egyre inkább közeledtek felénk, és nem volt, mintha fáról jött volna, egyre följebbről hallottuk. Szóval biztos, hogy valami madarak voltak. Találtunk itt az út mellett egy igencsak elnagyolt térképet, de azért ezt azt meg tudok rajta mutatni.
Szóval itt van fent a Kalicatető, illetve a Herkópáter keresztje. Valahonnan innen jöttünk föl, ugye a kék háromszögjelzésen, utána visszaereszkedtünk, és hát itt jött valahol a kék túra útvonal, hát ezen én nem igazán tudok eligazodni, mindegy. A lényeg, hogy hát elvileg azt mutatja, hogy ez a kék túra itt. Akkor most ezen jövünk, és hát szerintem valahol ezen a részen lehetünk, nincs rajta egy ön itt áll Lipócvölgy. Akkor itt vagyunk most a kettes pontnál, mert ott a Lipócvölgyet mutatja. És akkor jövünk kicsit tovább, van itt egy festékbánya nevű hely, ide még bejövünk, ezt megnézzük, és hát sajnos a Lászbérci tóból sok mindent nem tudok mutogatni, annyit tudok megmutatni, hogy így a bánpatak az erről jön, és itt errefelé menne tovább, ezt duzzasztották fel egy darabon, és innen folyik be az előbb már mutatott Csernei patak, ugye, amin többször is átjöttünk már. Na hát, ennyi lett volna a mutogatás, megyünk tovább, és akkor azért még pár szót majd csak szólok itt a tóról, meg a szorosról a sötétben. Hát próbáltam még vele várni, hogy keresni egy olyan helyet, ahol valami látnivaló esetleg akad, és nem csak így a sötét aszfaltúton, de hát szerintem már nem lesz jobb helyennél. A mai nap folyamán említettem, hogy a Lászbérci víztározót azt a bánpatak felduzzasztásával hozták létre. Elsősorban azért, hogy kiegészítsék itt a Sajóvölgyi parvidék, illetve a környező falvak energiaszükségletét. Közben meg majdnem nem vettük észre, hogy itt megy fel a tanösvény, a szalamandra tanösvény a bányához. Na hát, elvileg nem messze van a bánya. Nézem, hogy el ne menjünk mellette. Sőt, én nem is nagyon látok itt jelzést kirakva. Elég combosan megindult itt fölfelé az út. Erre nem számítottam. Hát jelzést azt egyáltalán nem. Ja, de itt van a fán. Mutatom, ez a fekete-sárga lenne. Csak hát már alig látszik belőle valami. Na de közben visszatérve a víztározóra, 1967-ben kezdték el építeni, de csak 70-től, hú, ez egész jól néz ki, de csak 1970-től működik üzemszerűen, és pumpálja a vizet a Borsodi regionális vízművek rendszerébe, természetesen egy hoppa tisztító művön keresztül. Hát, azt mondja Marci, hogy bújós a bánya. Ennyi? Hát nem túl nagy, de szerintem vannak ennek kiterjedtebb járatai is. Ha minden igaz, akkor itt kell megindulni fölfelé, hogy a felső bánya részt elérjük. Hát ez is látványos. Világosban szerintem még látványosabb lenne, bár nem nagy. Hát szerintem itt, ha úgy olvastam leírások alapján, hogy arra kell megindulni tovább fölfelé, és akkor nem sokkal később megtaláljuk a felső bánya részt is. Hát most már úgyis mindegy itt a sötétben, hogy meddig mászkálunk, úgyhogy megpróbáljuk. Aha! Valahol oda a sziklafal felső részére kellene eljutnunk. Nem tudom mennyire látszik, de egy egész magas sziklafal van. Hát mi se látunk magasra, de szerintem egy ilyen 15 méter biztos. Hú. Aha, itt van, nincs kijárva, avaros. Lehet, hogy kicsit elmenjünk arra, és ott menjünk föl. Talán kevésbé meredek. Megnézzem. Hogy fel tudsz itt... Hogy fel tudsz itt menni? Ez igen, mondjuk elég meredek mindenhol. Próbáltuk itt megkeresni a felsőbb járatot, de hát nem igazán jártunk sikerrel, tele van ilyen állatok által itt hagyott csapásnyomokkal. Lejöttünk ide vissza a másik bánya részhez, és most nézzük, hogy itt mellette balra is van valami járat. Valószínűleg ez lett a bánya járat. Aha! Na nézzük akkor. Az 1760-as évek második felében Fazola Henrik néhány régi, de már nem használt bányát talált itt. Olyan tiszta poros a levegő. Szóval néhány régi, de már nem használt bányát talált itt, és ezeknek az érceit aztán
szekereken keresztül. Nézd meg, itt, és ez is kimegy a kijáratra. Aha. Ott nézd, ott van fent a pele. Látod? A falon. Mindjárt közelebb megyek. Ott ül fent. Ja, de jól néz ki. Elő kéne venni a másik kamerát. Bár szerintem ezen is látszik. Most már így a kamerától körülbelül. Mennyire? Egy méterre, ha lehet, másfélre? Ezzel a másik kamerával szerintem sokkal jobban látszik, mert ha nem zoomoltam rá, akkor ezen is szinte egy kis folt volt, csak úgy, hogy gondolom az előzőn semmi nem látszott. Hát jó nagy farka van. Aranyos, ahogy ott a szemével nézelődik. Na de nem világ, hoppá, nem bírok megállni, mert közben ilyen köves akármin állok, és nagyon billegek, és nem akarom szegényt tovább zavarni. De visszazumbolok, és így, hát a másik kamerám most így, ahogy nézem, nem sok minden látszott belőle. Na. Mondom, mi mozogott lent a bozótban, hát én léptem rá a faágra. De ilyen az avar alatt kövek vannak, és hát ott még valami mocorgott. Kövek vannak, és elég rossz. Tiszta füstszag van itt, nem? Hát az is. Na mindegy, van még itt egy járat befelé, átváltok a másik kamerára. És akkor megskubbantjuk ezt is. Hát jön be elég hosszan, ahogy látom. De valószínűleg itt lassan vége is lesz, gondolom én. És egyébként, ha nem említettem volna, akkor vasércet bányáztak itt. Nem, még vége? Azért mondom, hogy szerintem füstszag van. Itt tüzeltek. Lehet, hogy ez az ősember volt még, nem? Itt bent tiszta, tiszta korom minden. Hát, én még jól érzem magam. Szerintem annyira nem állna azért meg. Ott a vége? Vége, hát még kúszni lehetne, de... Medve van. Nincs. Hát látod, el van tövődve, de még van tovább amúgy. Kicsit bejövök, de tiszta, nézd már, tiszta fekete minden itt. Vagy ez mi? Saloknak néz ki valami. Ez ilyen, mondjuk nézd csak, látod? Nem tudom, látszik-e ez a vöröses kicsapódás. Hát most nem tudom, ez a rész olyan, mintha meg lenne égve, látod? Mintha tüzet raktak volna bent. De itt pedig itt látszik ez a vöröses, ez a vasérc. Ugye ezt hordták ómassára a fazola kohóba. És hú, de tényleg annyira... itt jól látszik, nézd csak. Mindjárt kiveszem ezt, és ott van benne a vasérc. Hát ott van egy beomlás, nem mászok el oda, talán látszik, de úgy látom, hogy azon még lehetne túlmenni, hogyha valaki akar mászkálni. Hát én megmondom őszintén, hogy nincs kedvem hason csúszni ebben a porban. Hú, nézd meg, mennyi vasérc van itt, baszki. Ha jól rémlik, akkor mintha azt olvastam volna valahol, hogy eléggé gazdag vastartalmú volt az innen kibányászott érc. Talán ez adta a fazola kohóba szállított ércek közül a legjobb minőséget. Szerintem akkor a többi járatot azt nem keresgéljük most, ha csak még annyit meg nem próbálunk, hogy itt, ahogy megyünk visszafelé, volt egy kijárt út, hogy megnézzük, hogy az hova vezet. Szerintem ilyen 50-100 méter. Azt nézd! Figyeled? Csigák rámentek a gombára. Ja, akkor az eltő gomba. Hát a csigák által legalábbis. Fú, van rajta vagy 20 darab, először nem tudtam elképzelni, hogy mi ez. Francia körülnének neki. Ezt még a házából se kell kipiszkálni, csak fogod, beszippantod, megyen lefelé. Azért el tudod képzelni ezt az akció jelenetet, mikor a csigák rátámadnak a gombára? Na van itt egy másik út, úgyhogy bepróbálkozunk ezzel. Adunk még neki egy esélyt. Ez van bőle egy fa. Igen? Tényleg, mekkora fa. Tőbe csavarta ki. Szerintem valami nagy szélvihar lehetett itt. Ekkora fákat kidöntött. Ez itt egész jól járható. Na hát feljöttem egy darabig, de innen már kezd érdekessé válni a téma. Úgyhogy szerintem ezt most elengedjük. Elégedjünk meg annyival, hogy láttunk bányajáratokat. És megyünk vissza a víztározóhoz le, mármint a kék túra útvonalához.
itt feljebb is vannak jobbra-balra ösvények, hát nem igazán tudom így a sötétben, hogy hol keressük egyáltalán a bányát, meg azt sem tudom, hogy hol hagyta Marcit, valahol itt lejjebb megvárt, azt mondta, hogy ha nem muszáj, akkor nem sétál fel feleslegesen. Lejöttünk itt egy darabig a vízhez, de pont most jön ott egy autó, aminek kicsit csúszik az égszíja. Na szóval lejöttünk itt a vízhez, és sok mindent nem látni belőle, szerintem kamerám meg biztos nem. Kis halak ugráltak itt. Egyébként én úgy tudom, hogy ott meg valami befolyás van a másik oldalon. Itt is ugrálnak a halak, de nem nagyon merek oda lemenni, mert itt a fűben nem nagyon látok semmit. Biztos látszik így a lámpafényben az itt ott felbukkanó kis akármik. Ezek a fényes pontok biztos megcsillannak a lámpafény, vagy megcsillan rajtuk a lámpafénye. Itt van nekik egy átjáró, hát... Aha, ott túszkálnak olyan kis halak. Hát lejövök ide, hát ha beleesek a vízbe. Az a baj, hogy olyan párás a levegő. Szerintem azért látszik egy-két. Ha vannak ott falevelek is, de azok kb. Akkora méretű halak is úszkálnak. Ezek ugrándoztak az előbb. Hát túl nagyokat nem látok benne. Úgyhogy ennyi. Egyébként én úgy tudom, hogy horgászni is lehet benne, csak most azért mindenki figyeljen, hogy pontyot semmiképpen se fogjon. Ugyanis a múlt héten hallottam a híradóban, hogy most már a vírus jelen van az ország összes pontján. Na, meg is érkeztünk itt egy kék túra táblához, amin megpróbálok akkor gyorsan mutogatni egy kicsit, ugye Putnokról indultunk a vasútállomástól, lejöttünk itt egészen, hát, vagyis nem lejöttünk, hanem feljöttünk tulajdonképpen az Upponyi hegységbe. Itt ugye megnéztük a Damasa szakadékot, valahol itt, hát valahol itt lehetett ezen a részen, aztán visszajöttünk ugye Háromkő, és akkor jöttünk itt fölfelé. Mi annak a neve? Nem ugrik be. Na mindegy. Melyik volt az a csúcs? És aztán lejöttünk Upponyba, utána felmentünk Dedevárhoz, és a Kalicatető közben beugrott, és aztán jöttünk itt lefelé a Bánpatak mellett, most itt járunk, tehát túl nagy távolságot nem tettünk meg, beérünk nem sokára Dédestapolcsányra, most már ott látszanak is a fényei, és aztán jövünk tovább Máinkára, itt lesz a következő pecsételőpontunk, és majd ide jön értünk Béci. Hát mindjárt megnézem a táblát, már mondjuk én nem látok most kék túra táblát, hogy megnézném, hogy milyen távolságra, bár ott Marcinál van valami, lehet, hogy azon lesz kiírva, hogy milyen távolságra van még Máinka, mármint, hogy menetidőben. Mutatom is akkor, Dédestapolcsány, és innen Máinka, a pecsételőhely, még 1 óra 10 perc, 3,9 km, na majd mindjárt megmutatom az órán az adatokat, hogy hol járunk, mert hát időszerű lenne már egy kis adatismertetés, szóval 32,1 km, 1088 szinte, 11 óra alatt, és 39.000 lépéssel, 2,91 század km per órás átlagsebességgel. Tehát akkor nagyjából 36 kilométerrel fogjuk zárni a mai napot. Na de akkor pár szót itt Dédestapolcsányról. Ugye a déli Dédes és az északi Bántapolcsány 1950-es egyesítésével jött létre. Bántapolcsány eredetileg csak Tapolcsány volt és a Dédesi várhoz tartozott. Annak pusztulása után a Putnoki váruradalom része lett, majd természetesen később török kézre került. Dédes pedig valószínűleg egy Dedus nevű várjobbágyról kapta a nevét, és a közelében már a 13. században működött egy pálos kolostor, illetve egy vashámor. Milyen jó fafejek vannak itt kifaragva. Három is szép szakások, azért egész szép munka. Meg ott van egy szekér maradvány is, az egy kicsit rozoga, és az a helyzet, hogy jövünk már, vagy szerintem vagy 3 kilométert jöttünk már itt a faluban, nem? Egyenesen keresztül rajta, hát én nem tudom, hogy milyen hosszú falu ez. Jó, mondjuk két falu egyesítésével jött létre, úgyhogy végül is érthető, itt meg egy egész szép régi házikó van, a homlokzaton lévő felirat szerint, 1922-es építésű, én meg majdnem besétáltam az árokba. Ilyen kettős képet mutat a falu, vannak, ahol egész szép kerítések, meg házak vannak,
de viszont volt ott egy csomó elhagyott is. Nézd csak, milyen jó vágású szalmaszobrok vannak itt. Meg azt nézem, hogy van ott valami térkép, lehet, hogy ezt közelebbről megskubbantom, hát ha számunkra esetleg érdekes lehet. Már úgy látom, mintha kicsit be lenne ázva. Aha, nem, csak kívülről van a pára lecsapult rajta. Ah, ez nekünk pont jó, nézd csak! Ez ugyanaz a térkép, ami nekem van, csak jó nagyban. Úgyhogy akkor mutogatom is, ugye Putnokról jöttünk, át a Sajón, ugye itt volt az a rész, akkor már még egyszer elmutogatom, ahol letértünk a vasúti sínre, és aztán valahol itt jöttünk ki vissza a Kéktúra útvonalára, ugye folyamatosan így le, aztán itt rátértünk a határvölgyi, vagy hát bejöttünk a határvölgybe, aztán elfordultunk keletnek, ugye itt a kék jelzésen jöttünk ki a... Hol van itt? Nem is látom. Nem látom a Damosa szakadékot. Ja, de itt van, végig itt van felirat az a szóval, itt a Damosa szakadék, valahova ide jöttünk ki, aztán vissza, és akkor jöttünk ugye a Háromkő, itt én nem mutogattam, nem is tudom már, mit mutogattam. Hát a kilátás, de... Ja igen, innen lehetett rálátni a Kalica tetőre, illetve a... Mi van még itt a másik oldalon? Az Eszkála tető. Miért nem találok én most ezen semmit? Hát valahol ezen a részen van az Eszkála tető, itt a vízköztető, ugye? Csak hát egy csomó minden nincs feliratozva rá, vagy rajta. Na mindegy. Aztán lejöttünk ugye Upponyba, jöttünk tovább itt a kékjelzésen, innen fölmentünk a Dedevárhoz, majd vissza, és akkor itt a völgyben, ugye itt volt az a szoros rész, itt jöttünk a víztározó mellett, valahol ezen a részen itt kellene lennie, hát valahol itt a bányának, persze az sincs feliratozva, és akkor onnan pedig jöttünk le Dédes Tapolcsány. Ugye fenn felső rész Bántapolcsány, az alsó rész, ahol pedig most voltunk, az Dédes. És akkor most pedig itt tovább jövünk le Máinka felé a kékjelzésen. Hát Máinkán, azt nézem, hogy hát ezen nem látszik a pecsételőhely, vagy de, vagy az lenne az? Na mindegy, jövünk le Máinkán, majd pecsételünk egyet, aztán lehet, hogy most annyira nem nézelődünk ott, hanem majd a következő túrán, amikor látni is lehet majd valamit. És akkor hát itt van pár kép is a környékről. Itt a Bántapolcsányi református templom, szerintem ezt mutattam, ahogy eljöttünk mellette, de nem nagyon lehetett ott látni belőle semmit. Éppen nem tudom, miről beszéltem közben, de talán azt mutattam, és akkor itt fentről a Lázbérci víztározó, amit én is mutattam a Herkó Páter keresztül, ugye ugyanezt láttuk. Meg ezt láttuk volna, hogyha nappal jöttünk volna el mellette, de hát ezt sajnos elrontottuk. Most már nagyjából fél úton vagyunk valahol Dédes Tapolcsány és Máinka között. Közben pedig mutatom, hogy itt mellettünk az árokban egész szépen folydogál lefelé a víz. Jönnek be oldalról is a vizek. Nem gondoltam volna egyébként, hogy errefelé ez az út még ennyire meredek. Na jó, annyira nem meredek, de azért megy felfelé folyamatosan. Ha jól tippelem, akkor ebben a pillanatban érünk be a faluba. A fényei szerintem már egész jól látszanak. Innen fentről biztos egész jó kilátás lehet a település többi részeire, de hát úgy döntöttem, hogy én most itt nem nagyon mutogatnék már semmit, mert a kamerán úgy se látszik, hanem majd a következő túránk úgyis innen fog indulni, és akkor majd talán egy kicsit jobban szét tudunk nézni. Megérkeztünk Sanyi bácsi kocsmájához. Elvileg a kék túra szerint este 10-ig van nyitva, de így nagyjából 9:30 után már senkit nem találtunk itt, úgyhogy majd legközelebb fogunk pecsételni, és a mai napot egy pecséttel zárjuk. Már itt vagyunk egy jó negyed órája, 36,3 kilométert tettünk meg, pontosan 1200 méter szinttel, 12 óra 15 perc alatt. Közben Béci felvett minket, és most már az én autómban ülünk Marcival, csak elfelejtettem videózni, annyira elbambultam. Hát valószínűleg megyünk, kajálunk még valahol valamit, mert kezdünk igencsak éhesek lenni. Nagyon szintadatokat szerintem nem fogok ma diktálni, mert
úgy gondolom, hogy a túra végén bediktáltam az óráról, aztán a többit meg majd a hivatalos kék túradatokat kiírom a videó végére, és most már szerintem nem fogom odaírni azokat az adatokat, amiket ugye kitérőket tettünk, hiszen nem lenne értelme, hanem majd az óra adatai ott lesznek bevágva, ahogy eddig is voltak. Miskolcon még bementünk, ajánlhatunk egyet, és így 1:45 környékén már haza is értem, szóval ennyi volt a mai túra, majd legközelebb folytatjuk tovább a kéken.